Hello, hello, sziasztok! Szerintem ez az első olyan beköszönés, hogy itt a Twitch-en is van hangom. Kérlek, majd ezt erősítsétek meg. Természetesen a mai napon is itt van velünk Rós András, a Network 4 NASCAR szakértője, illetve Molnár Dávid az Eurosporttól. Sziasztok! Hello, sziasztok! És győzelem! Nem tudom, figyelitek-e? Köszönjük szépen a visszaigazolást, köszöntünk mindenkit itt a chatten, és köszi Geri, jó, van hang! Képzeljétek el. Morfi, neked is van-e hangod? Nézzük meg. Van egyébként, csak úgy csinálok. Alig 8 epizód kellett ehhez, és sikerült minden. Nagyon sima volt szerintem. Ahogy mondja az angol, first try, ugye? Ez szokott lenni. Igen. Most a podcast applikációban hallgatóknak ez fura lehet, de Twitch soha nem sikerült normálisan beköszönnöm. Ez most itt lesz, ez pedig nem eszik meg. Most sem sikerült. Volt hang. Volt hangja. Hát elnézést kérünk mindenkitől, a múlt hét sajnos majálisozások miatt kimaradt, nem akarok újra mutogatni. Hol voltál, Morfő? Hogy érezted magad? Köszönöm a kérdésedet. Én ilyen veterán autó kiállításon voltam, ami tele volt amerikai autókkal, úgyhogy nagyon, nagyon élveztem. Természetesen, amikor Ford elé és mellé értem, akkor ilyen csodálat, de... csodálkozó tekintette. De amúgy gyönyörűek voltak az autók, úgyhogy nagyon-nagyon jó volt. Mondod, te hogy töltötted ezt a podcast szabad hetedet, hogyha már így véletlenül így esett, hogy a munkaünnep az pont szerda volt? Hát magát a hetet azt munkával természetesen, az elsőjét az pedig családi körben ünnepelve a munkamentes néhány órát. Az igen. Nem semmi. Én egyébként akkor is szenvedtem itthon valami technikai problémával, ami még van is amúgy, hogyha valaki követi itt a twitch.tv menjetek körbe, csatornán a szimulátor versenyünket, azt tudhatja, hogy nagyjából a VSR-i Watkins Glen forduló óta szenvedek a gépemmel, ez olyan 3 hete volt körülbelül, még nem sikerült megjavítani, de egyre közelebb vagyunk hozzá. Szerencsére a podcastot föl tudjuk venni, és igazából miután itt a május 1 miatt kimaradt egy hét, nagyon-nagyon sok témánk van, és vissza kell ugornunk egészen Talladegáig, hiszen Degát sem beszéltük ki, itt az időszűke miatt most csak a kupára fogunk koncentrálni, elnézést az Xfinity és track rajongóktól. Hát Tyler Reddick megszerezte a 2311 idei első győzelmét? Vagy utolsó? Van még ebben a csapatban szerintetek? Hát én megmondom őszintén, hogy nem nagyon érzem bennük az erőt. Főleg, hogy Kansas, amire majd rá fogunk térni, nyilván az egyik legerősebb pályájuk, és igazából egy pillanatig nem éreztem úgy, hogy futamgyőzelemért harcolnának. Úgyhogy hát nagyon kellett Reddicknek ez a győzelem, mert nem vagyok biztos benne, hogy bárhol máshol lesz esélye, de hát láttunk már olyanokat, hogy teljesen máshogy nézett ki a NASCAR szezonnak a második fele, mint az első fele, úgyhogy hát majd meglátjuk, hogy akár Bubba Wallace, akár Tyler Reddick valamelyik helyszínen harcba szállhat ez győzelemért. Szerintem a 2311 legjobb tagja idén az Denny Hamlin volt. Nagy probléma, hogy ő nem a versenyző annál a csapatnál, éppen ezért maradtak el eddig a győzelmek. Most a viccet félretéve, hát nyilván, ahogy mondod, Morfi, bármelyik versenyen összejöhet bármit, azért ebben a szezonban is, meg a korábbiakban is. Főleg ezzel az autóval láttunk már nagy csodákat, és akár itt a legutóbbi Kansas-i versenyen is előfordultak olyan csodák, hogy hip-hop 3 kör alatt valaki valahogy előre jött 28 helyet. Úgyhogy bármi előfordulhat, összejöhetnek jó versenyek a 2311-nek, szerintem azért a Bubba Wallace féle playoffba jutás az elég erőteljesen esélyes még, tehát hogy azért ott nagyon nagy problémák nem nagyon lehetnek, hogyha a papírformát nézzük. Nyilván egyelőre ez nem tűnik egy bajnok esélyes csomagnak. Megmondom őszintén, én meghallgattam itt sőt, meg is néztem, hiszen meg lehetett a Zolinak a Reddickkel való interjúját, mert hogy van ilyen, ha valaki esetleg nem látta, akkor a Network 4 Facebook oldalán keresse rá, és ez nagyon laza és nagyon kötetlen beszélgetésben lehetett ott része Zolinak és Reddicknek is, és ott fölmerült többek között a Hungaroring, meg én azt láttam, hogy Reddick nagyon képben van a világgal. Engem ez, megmondom őszintén, hogy nem nagyon, de egy picit meglepett,
Tehát szerintem nagyon-nagyon jó csók, és nagyon szimpatikus volt ez alapján, az interjú alapján. Nem tudom, hogy ti ezt láttátok-e, ezt az anyagot, de hát ez Azt már mondod, ugye... hogy... Igen? Azt mondod, hogy fura, hogy egy amerikai nem hiszi azt Európáról, hogy az egy ország, és hogy létezik még nem vadvidék Amerikán kívül? Igen, nagyon szimpatikus csóka a Redick, és ugye ez már a taladegai győzelme után készült, szóval szerintem azért ott a felszabadultságához ez is hozzáadott egy kicsit, de tényleg, hogyha valaki ezt nem látta, akkor ezt mindenképpen érdemes pótolni. Hát Taladegáról van szó, Brad Keselowski lett egyébként a második, már kétszer járt nagyon közel az RFK a futamgyőzelemhez idén, Noah Gragson a harmadik, Stenhouse Jr. a negyedik, és Alex Bowman lett az ötödik helyezett, de Talladega kapcsán nem mehetünk el az üzemanyag spórolás megemlítése mellett. Ti hogy láttátok ezt a futamot, és mennyire volt szerintetek az élvezhető, hogy a mezőny azért jelentősen visszavett abból a tempóból, amit ezek az autók tudnak, azért, hogy az üzemanyagot megspórolják? Bocsánat, én még hozzáfűzném, nyilván Michael McDowellről fogunk beszélni a podcast második felében kicsit bővebben, de hát nagyon sok hülye manővert láttam én már, bocsánat, hogy így fogalmazok, Super Speedway-en, de az, amit Michael McDowell leművelt a taladegai verseny utolsó körébe, az azért nagyon sok lécet átugrott. Tehát, hogy össze-vissza ment, és aztán igazából úgy forgatta ki saját magát, hogy nem ért hozzá Brad Keselowski, az zseniális manőver volt Michael McDowell-től, úgyhogy nem is tudom, hogy hova tegyem azt a finist. Hát egyrészt magától vette el a győzelem esélyét, másrészt Brad Keselowskitől, és Redick pedig köszönte szépen, és megnyerte a versenyt. Visszatérve, hát ez az üzemanyag spórolás, ez nyilván, ugye nem értünk egyet abban, hogy milyen a Super Speedway-es produktum. De nem velem, ott a fiatal emberrel. Gyermekeim, nincs itt a Zoli, és már rögtön kihasználjátok az erőbeli fölényeket. Én nem akarok újjá mutogatni, szóval nem fogunk összeveszni. Nem értünk egyet, de az, hogy még most üzemanyagot is spórolnak, szerintem még inkább elvette a produktum erősségéből, úgyhogy hát most a befutón kívül igazából sok mindent nem tudnék elmondani a versenyről. Üzemanyagspórolás azért, hogy aztán a pitben kevesebbet kelljen tankolni, azért, hogy aztán kigyere a másik vonat elé. Ennek az lett az eredménye, a Toyoták zseniálisan megoldották ezt az egészet, de hát a pályán már nem sikerült összehozni a vonatozást, és kiszedték egymást, úgyhogy nem az idei év lesz, és nem ez az üzemanyagspórolás az, ami miatt én meg fogom szeretni, vagy vissza fogok szeretni a Super Speedway versenyzésbe. Na, de tehát azért azt, hogyha már itt a régi dolgoknál, meg az üzemanyagspórolásnál... Nem lehet kinagyítani valahogy, várjál? De. Aj, Boszkó. Szóval, hogyha már itt az üzemanyag spórolásnál, meg a régi időkre való visszatekintésnél vagyunk, stb., akkor azért gondoljunk bele, hogy amikor nem ez az üzemanyag spórolós móka ment, akkor mi történt? Fölment mindenki a fal mellé egy sorba, kinyúlok a képből sokszor, szóval fölment mindenki a fal mellé egy sorba, és vonatoztak 60-80 körön keresztül, és elindult a szegedi gyors. Hát tulajdonképpen melyik akkor a látványosabb, meg az izgalmasabb, amikor még van valami kis csörte, meg kavarodás a mezőnyben, és tulajdonképpen egyedüli futásnál el tudsz menni mindenki mellett, mert annyival gyorsabb vagy az üzemanyag spórolás miatt, vagy éppen ez az előző megoldás. Erre nem tudom, hogy mi lehetne a megoldás, születtek a fejemben gondolatok, de igazából nagyjából semmi egészen addig, amíg a szűkítőt azt ki nem iktatjuk ebből a dologból, mert ugyanaz lesz a verseny képe, maximum pozícionálni tudod magad, meg tudsz helyezkedni, de hát egy 200 körös Daytonai versenyen, vagy egy 188 körös Talladegai versenyen, azért azt nem várhatjuk, hogy a 10. körtől kezdve ugyanolyan versenyt lássunk, mint a 190. meg a 195. körben. Az elején senki nem fog menni, vagy legalábbis aki megy az elején, az általában megy a falba. Meg megy a csapathoz egy kis javításra, meg ilyenek.
Tehát a Super Speedway versenyzés az mindig egy kicsit különleges dolog volt. Mindig kitaláltak valami marhasságot, ott volt a tandemezés is például, nekem az mondjuk személy szerint tetszett. Na erre mondjuk fogadni mertem volna, hogyha van egy ember, akinek azt tetszett, azt te vagy. De egy kis különlegességet vitt bele, meg kellett egy igazi csapatmunka igazából a dologba, hiába, hogy nem csapaton belül, hanem haverkodjunk, és akkor valakit találtunk. Ja, és Logano meg egyedül megy a mezőny végén, nem? Hát egyértelmű. Vagy ez is úgy van, mint az iskolában, hogy akit nem választanak ki, azt random oda sorolják valahova. Igen, ismerős a helyzet. Na mindegy. Szóval ezt a kicsit sem hosszú gondolatot csak most csak rálőztem morfin fejére. Jó, oké. Moda, gyerekkori traumáidat azért nem mostam bele. Az majd egy külön kiadásban lesz. Na szóval... Hogy megvan, hogy mi lesz a Patreon előfizetőinknek, ez lesz, hogy gyerekkori sérelmeink podcast, és akkor az csak ott le. Nem hiszem, hogy meg fogunk belőle gazdagodni, de talán. Na, szóval rövidre zárva ezt a gondolatot. A Super Speedway versenyzés az mindig egy ilyen kis különlegesség volt. Mindenkinek tetsző dolgot nem tudsz összehozni, most ebben a különlegesség ez a kis üzemanyagspórolós dolog, ami szerintem is egyébként borzasztóan bután néz ki, és nem látom, hogy olyan nagyon sok értelme lenne, de igazából meg veszteni sem veszthetsz vele túl sokat, hogyha nem azt a daytonai marhaságot csináljuk, hogy szépen körhátrányba kerülünk a saját hülyeségünk miatt. Nem tudom, hogy erre kell egyáltalán megoldást találni, vagy keresni. Nyilván a legtutim megoldás az lenne, hogyha azt mondanák, hogy Competition Yellow 30 körönként, és akkor nincs értelme a spórolásnak. Elton Sawyer nyilatkozott ugye a NASCAR részéről, és akkor erre majd rá tudjuk fűzni, hogy semmi elől nincsenek elzárkózva, tehát ők mindent meghallgatnak, mindent végig gondolnak, valamit tenni kell. Ugye itt elsősorban a szakaszok hosszának a játéka merült fel, hogy esetleg lehetnének rövidebb szakaszok, vagy hosszabb szakaszok, vagy eltolni a szakaszokat valahogy. Nem zárkózik el senki semmi elől, de egyelőre a megoldást nem tudjuk. Tehát, hogy itt ez a probléma, hogy a megoldást nem tudjuk. Ugye? És akkor most mondjad Morfikerek, hogy mit szeretnél te csinálni? Én semmit. Nem tudom, hogy mit szeretnék, de valamit csináljunk már. Ugye az a baj, hogy a naptár most már tele van Super Speedway-jel, hogyha megnézitek, 6 darab Super Speedway versenyünk van, mert 2 megyünk Atlantában, 2 megyünk Darlingtonba. Darlington? Igen. Wow! Hoppá, már Rochester tudna Darlingtonból és Super Speedway. Szóval Talladegában és Daytonában, ugye? Szerintem ez sok. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy színesíteni kellene ezt a NASCAR naptárt, és mindig az adott kocsikhoz mérten kellene összeállítani a schedule-t, mert én azt látom, hogy a NASCAR egy dolgot nem néz meg, amikor összeállítja a naptárat, hogy az adott generációs autók, és hogy jelenleg állnak a csapatok, meg a technikai felkészültségben mindenki, hol csinálnak jó versenyeket. Tehát, hogy ezt kellene megnézni, mert emlékeztek arra, amikor elöntötték a NASCAR-t ezekkel a másfeles pályákkal, és az autó, az mindenhol tök jó volt, csak a másfeleseken volt nagyon-nagyon unalmas, az esetek 70%-ában, akkor tele voltunk másfelesekkel, akkor most elkezdtük kivenni a másfeleseket itt a 6. generáció végén, kiderült, hogy a Next Gen igazából pont ott jó, ahol nem számoltak vele a másfeles oválokon, az intermediate oválokon, és ezek a pályák egy része kikerült a naptárból. Hol van Chicagoland, hol van Kentucky? Tehát, hogy eltűntek olyan pályák, ahol egyébként pont jókat lehetne versenyezni, és majd el fogunk jutni Kansashez, és Kansashez szerintem nagyon hasonló Chicagoland, és valószínűleg nagyon izgalmas versenyt tudnának ott is produkálni a srácok, és ugye ugyanitt merült föl, egyébként ezt egy Twitter kommentben olvastam, de 300-szor belájkoltam, ugyanitt merült föl Kentucky-nak a visszatérése. És pont ezeket a pályákat meg kivesszük a naptárból, és berakunk a helyére még Super Speedway-ket. Egyébként Atlanta az én véleményem szerint a valaha volt legjobb intermediate track volt, amíg át nem építették. Most ott van a Super Speedway, hozzáteszem, ott most megint azért jó volt a verseny, de összességében meg kéne nézni, hogy az adott generáció hol jó. Szerintem a vak is látja, főleg ezután a Kansas-i verseny után, hogy ez az intermediate tracken baromi jó, hozzuk már vissza őket. Ne tűzdeljük tele Super Speedway-jel, meg sorttal, meg mindennel. Legyen mindegyikből, de valahogy az arányokat borítsuk meg egy kicsit, szerintem. Igen, és
most hirtelen azt kerestem gyorsan, azt a tweetet, amit beraktál képet róla a kis messengeres NASCAR csoportunkba. Hogyan néz neki az ideális NASCAR naptár? Igen, 2025-ös. Mindjárt belinkelem, hogyha megtalálom a kedves nézőknek ide a chatre, de zseniális, tehát Kansas egy párszor benne lenne. Ilyen 10 párszor van benne, ezt nem én írtam egyébként. Nehogy valaki félreértse, ezt úgy találtam. De valahogy így van, hogy Kansas, Dayton, Kansas, Darlington, Kansas. Igen. De odáig el fogunk jutni, most még Talladegán vagyunk túl, de tényleg nem tudom én sem személy szerint, hogy mi legyen a megoldás, és hogyha nektek sincs ötletetek, akkor tovább is roboghatnánk egy kicsit, mert hogy elérkezünk Doverbe, ahol Denny Hamlin megszerzi újabb győzelmét, Kyle Larson a második, Martin Truex a harmadik, Kyle Busch, aztán Chase Elliott. Így volt a top 5, és ti mire emlékeztek Doverből, mi volt a legemlékezetesebb momentum nektek? Hát ott mentek balra folyamatosan, és Igen. aztán kiderült, hogy igazából a rajtpozíció sokat nem számít, mert Kyle Larson úgy tudta magát átvergődni az egész mezőnyön, hogy igazából észre sem nagyon vettük, holott azt lehetett gondolni, hogy azért ott számít a pályán, vagy az időmérő edzés után elfoglalt pozíció. Igazából én egy kicsit csalódtam Doverben, tehát én sokkal jobb versenyre számítottam, arra számítottam, hogy nem Denny Hamlin show lesz ebből, meg nem Kyle Larson show lesz ebből, hanem mondjuk Stewart Haas racingesek oda fognak kerülni, és végre megy egy Stewart Haas Racing a győzelemért, vagy ilyen Michael McDowell, vagy valami, de hát ezek a nagy meglepetések, ezek igazából elmaradtak. Denny Hamlin abszolút megérdemelt győzelmet aratott, még úgy is, hogy azért Kyle Larson folyamatosan vadászta le a végén, de nem sikerült megelőzni. Én azon gondolkozok, hogy össze-tud-e annyi győzelmet gyűjteni a többiekhez képest Denny Hamlin, hogy a rájátszás utolsó szakaszában ne tudja elcsókolni a továbbjutást. Igen, egyébként ez nagy kérdés, mert én most már többször felhoztam az idejében, amit Parag Zsombor mondott a legelső podcastünkben, amit ugye ott a rendezvényen vettünk föl, hogy ez lesz Denny Hamlin néve, és én már akkor is úgy éreztem, hogy lehet, hogy ez lesz. Most egyre inkább érzem, srácok. Tehát, hogy a Joe Gibbs Racing és a Hendrick eddig teljesen dominálják ezt a szezont, és szerintem pontosan ez lesz a kulcs, amit most elmondtál, hogy a Denny Hamlin nem cseszi el a playoffot, és eljut a legjobb négybe, akkor szerintem lesz akkora motivációja, hogy az idei Phoenixet be fogja húzni. Jelenleg a Fordok sehol nincsenek, tehát attól nem kell tartani, hogy itt a Fordok dominálnának, és hát láttunk már egy Phoenixet, igaz, nem teljesen olyan körülmények között, mint amilyen majd az év végén lesz, de hát ott brutális Toyota dominancia volt, srácok. Az a helyzet, hogy tavaly láttuk Martin Truex Jr. példájából, hogy mennyivel másabb az alapszakasz, mennyivel másabb lehet adott esetben az alapszakasz első fele is, mint aztán majd a rájátszás. Hát tulajdonképpen azzal az alapszakasz bajnoki címmel Martin Truex Jr. majdnem eljutott a döntőig, úgyhogy igazából semmit az égvilágon nem csinált, úgyhogy Denny Hamlinnek gyakorlatilag, hogyha ezt a példát nézzük, és ebből indulunk ki, akkor garantált helye van a legjobb 8 közt. Ezt már úgy nagyon nem lehet elrontani innentől kezdve. Más kérdés az, hogy mennyire lehet jósolni bajnokot egy olyan bajnoki rendszerben, ami most van jelen pillanatban, ami csak arról szól, hogy átverekszed magad szakaszokon, és utána egyetlen versenyen kell jól szerepelned. Egyetlen verseny dönt arról, hogy negyedik vagy első vagy a bajnokságban. Denny Hamlinnek mindig ezekkel a kis apró teljesítménykényszeres dolgokkal volt problémája, tehát ebből még kisülhetnek olyan dolgok, hogy végig dominálja az egészet, és aztán Martin Truex Jr. módra a végén, amikor igazából oda kéne raknia magát, akkor majd elrontja, és nem lesz ott az esélyesek közt sem Phoenixben. Tehát itt vagyunk, azt mondja, május 8-án, az, hogy majd novemberben mi lesz Denny Hamlinnel, azt szerintem hagyjuk meg novembernek. Morfi, én tudom, mi a véleményed erről, de én szeretném, hogyha kifejtenéd azt, hogy mi hiányzik Denny Hamlinből a bajnoki címhez. Hát, egy kuplung. A kuplung a végén. Illetve, bocsánat, a kuplung gén, ugye, ahogy az amerikai szokta mondani. De meglátjuk, hát én is azzal egyetértek, hogy
azért gyűjtesz győzelmeket az alapszakaszba, hogy utána a rájátszásba minél többet tudjál hibázni, vagy minél kevesebb nyomás legyen rajtad. De hát ott a 4-es, azt hiszem volt egy statisztika, hogy 3-szor nyert talán Denny Hamlin úgy szezonzárót, hogy nem nyerte meg a bajnoki címet. Csak hát ugye rossz érában nyerte azokat a szezonzárókat. Nem tudom, hogy ekkora nyomással, úgyhogy azért nagy valószínűséggel lesz olyan versenyző mellette majd a bajnoki 4-es döntőbe, ha bejut, aki már ott volt. Lehet, hogy olyan lesz, aki már nyerte is. Most itt gondolhatok Joey Logano-ra, Blaney-re, Larsonra, Elliotra, hogy ők mind Phoenixben nyerték meg a bajnoki címüket. Úgyhogy hát nem lesz egyszerű. Szerintem a 4-es döntőig idén minimum el kell jutnia a Denny Hamlinnek. Ha nem, akkor az onnantól kezdve én nem tudom, hogy mit kell csinálnia. Nézd, tudom, hogy nem most kell ezt a dolgot kibeszélni, de azért itt is egy ilyen kis lábjegyzetnek megemlíteném, hogy szerintem ez a bajnoki rendszer ilyen szempontból borzalmas, hogy arról kell beszélnünk, hogy majd az utolsó versenyen Phoenixben Denny Hamlin milyen teljesítményre lesz képes, és hogy kivel lehet harcban. Tehát... Szerintem pont podcastban beszéltünk arról tavaly is, hogy mi lehetne az alternatíva, és mindig arra lyukadunk ki, hogy találj ki jobbat. Tehát, hogy... Én már kitaláltam jobbat. Ezt az adást tessék visszahallgatni. Nincs utolsó szegmens, hanem 4 versenyes a 8-as kör. Például. Na mindegy, nem ez, beszéltünk már róla sokszor. Igen. Boszko, mit akartál mondani? Már nem tudom, de szárnyaljunk tovább. Szárnyaljunk tovább Kansasre, mert be van ide nekem tárazva rengeteg hír, és ezt inkább ilyen hírezős adásnak szántuk. Hát Kyle Larson megverte Chris Buschert. Az én véleményem szerint... Domináns győzelem volt. Az én véleményem szerint 0 ezreddel, mert hogy ez szerintem ezred alatt volt. Ugyanis amikor beért a mezőny, akkor minden lifetime, még minden időmérő rendszer az 0,000-át írt, és senki nem tudta, hogy ki a győztes. Ugye azért nem fordultak meg a nevek a lifetiming szerint, mert az eddig mér, és ugye Chris Buescher volt elől, bejött Larson másodiknak, 0 a különbség, nincs mit megfordítani, aztán ugye jött a perdöntő bizonyíték, egy fotó, ugye a NASCAR nem a célvonal alapján nézi egyébként, hogy ki a győztes, mert hát igen, az apron fölötti részen nagyon kacskán volt fölfestve a fehér vonal, ezt sokan megjegyezték az interneten. Azt is mondhatnám, hogy eléggé trehány módon, és valóban az egy kicsit becsapós volt, de nem ez alapján döntenek, hanem szépen van egy lézer, egy ilyen nagysebességű kamera kirakva, azt mindig a verseny hétvége előtt a NASCAR tökéletesen beállítja, és egyértelműen látszik, hogy Kyle Larson nyerte a futamot, és egyből el is mondom a véleményemet a befutóról. Kezdjük fordítva, kezdjük a verseny végéről. Chris Buescher szerintem óriásit hibázott a végén. Mert Chris Bueschernek, amikor beérkeztek a harmadik kanyar bejáratához, a felső ívet kellett volna választania, és nem szabadott volna ezt a lehetőséget meghagyni a Kyle Larsonnak. Könyörgöm, Kyle Larson jött mögötte. Hát ha valakit nem akarok beengedni a felső ívre, ami egyébként gyorsabb kopott gumin, az Kyle Larson. Chris Buescher úgy volt vele, hogy ő így valahol így középen elfordul, és akkor az talán elég lesz. Hát nem lett elég. Semmi fog meg jól ívni. Igen. Tehát... De ez tényleg, hogy ez se nem gyors, se nem jó. Nem is értem, szerintem Buescher ezt egy picit elizgulta. Hát Kyle Larsonnak meg nem kell kétszer mondani. Természetesen lecsapott a lehetőségre, bevágott a felső íven. Úgyhogy annak ellenére, hogy sokan nem tudják rólam, de Chris Buescher szurkol vagyok, ezt el kell ismerni, hogy ezt Buescher szerintem elrontotta, és Larson semmi más nem csinált, csak azt a lehetőséget, amit Buescher így felkínált neki, hogy itt van jó barát a felső ív, ha gondolod, hát gondolta. És egy óriási verseny volt Kansas, és meg is mondom nektek a Jeff Gluck-féle szabazásnak a végeredményét. Ez 95,8% mondta azt, hogy ez egy jó verseny volt. Ez volt minden idők
legjobb verseny a szavazás alapján, ami több mint 300 versenyt tartalmaz, és több mint 8 éve futtatja Jeff Gluck ezt a Twitteren, és ha jól emlékszem, akkor egy 2021-es Bristoli futamot vert meg, ami 95,7%-nak tetszett. Hát most 4,2% nem volt elégedett ezzel a Kansas-i futammal, és olvastam egy olyan kommentet, hogy azok az emberek inkább ne nézzenek NASCAR, fordítsák valamire másra ezt az időt, amit itt el lehet tölteni a tévéképernyőkön. Fantasztikus volt Kansas, és fantasztikus befutóval, és nekem azért tetszett nagyon a verseny, mert itt volt minden. A Stage 1, Stage 2-ben is végigment a csatározás, végigment a harc, volt dráma, ha csak ugye Kyle Buschra gondolok például a legvégén, aki betetőt a fantáziába, az nem biztos, hogy a legjobban járt, lehet, hogy én egy ilyen voltam, de szerintem fantasztikus futam volt. Ti hogy láttátok? Nektek tetszett-e? Borzalmas verseny volt. Tehát, unatkoztam végig rajta. Viccet félretéve, meg itt inkább a végére rákötve a dolgoknak. Ez a Buescher-féle ív, amit ott a 3-as kanyarban választott, én azért nem ekézném annyira a Chris Bueschert, mert nyilván egy olyan helyzetben voltunk, amikor mindenki 2 gumit cserélt. Olyan tapasztalata a verseny során még senkinek nem volt, hogy ha csak a 2 külső gumit cseréled le, akkor melyik ív lesz az igazán tuti. Buescher bevállalt egy ívet, nem az volt a legtutibb, de hát ettől függetlenül még simán megnyerhette volna szerintem a versenyt, hogyha az első összekoccanás után nincs a második összekoccanás Larsonnal, amikor így elkezdett szitálni az autójának a hátulja, és még így is majdnem megnyerte a versenyt. Tehát majdnem bejött ez a dolog. Nyilván ennél idegtépőbb történet nincs, amikor tényleg ennyivel, egy 10.000 másodperccel, egy 3 mm-es különbséggel veszted el a versenyt. De tökéletesen illett ehhez a versenyhez szerintem egyébként ez a befutó. Maga a verseny, abban teljes mértékben egyetértek. Az első szegmens, a második szegmens, a harmadik szegmens, minden egyes pillanata a versenynek tökéletes volt. Nyilván itt nem arra kell gondolni, hogy folyamatosan mentek a test-test elleni harcok, és előzgették egymást, 17 lead change volt 20 kör alatt, hanem megvolt egy jó kis ritmusa a versenynek, nem ment káoszba, nem arról szólt, hogy nem tudom, a 15. helyről előre törünk, és az első helyet átvéve utána elhúzunk 5-6 másodperccel, és ott kényelmesek vagyunk. Az első 5-ös ott volt ilyen 1,5-2 másodpercen belül, megvolt a feszültség, megvolt a taktika, kopott a gumi, fogyott az üzemanyag, kellett spórolni a végén az üzemanyaggal, megvolt minden egyes alkotó része a versenynek ahhoz, hogy egy jó versenyt lássunk, és a befutó az meg már abszolút a non plus ultra volt. Szerintem egyébként, na mindegy, mondjátok, aztán majd a végén elmondom, hogy mit gondolok Denny Hamlinről. Hú, hoppá! Szóljunk neki, fölhívjuk addig? Nehéz így belekezdeni. Nem tudok sokat hozzátenni egyébként, mindent elmondtatok, ugyanezen a véleményen vagyunk mindhárman, tehát ez szerintem, ha akarnék, se tudnék belekötni ebben a Kansas-i versenybe, csak azért, hogy vitatkozzunk egyet, de tényleg fantasztikus volt, tehát tűkönöltünk végig. Én nekem a végén, tehát én nyilván nem vagyok nagy Ford rajongó, Buescherhez igazából semleges érzések fűznek, de annyira sajnáltam szegényt, meg az egész 17-es csapatot, tehát picit a Miss Universe-nek az a diátadója jutott eszembe, amikor Steve Harvey a rossz nevet mondta be. Nem tudom, megvan-e nektek az a eset. Hát konkrétan a kommentátorok azt mondták, mindenki azt mondta, hogy a 17-es megnyerte azt a mindenit, és aztán meg már Cliff Daniels is indult volna gratulálni, aztán mutatják a célfotót, hogy hopp, mégse. Tehát ez borzalmas érzés lehet. Tehát, hogy a legnagyobb felső szintekről leestek a mélybe, úgyhogy nagyon sajnáltam Buescher, de hát Larson meg mesteri volt, tehát ehhez nincs mit hozzáfűzni. Larson hozta azt, amit megszoktunk tőle, elképesztő versenyző, le a kalappal, igazából őt fölösleges is. Én mindig azt hozom föl, amit itt Zsombiék beszéltek Zolival, hogy kérdezte ugye Zsombi Zolitól, hogy melyik polcra tennéd a bizonyos NASCAR versenyzőket, és mondta, hogy
Kyle Larson a legfelső polcon. Igen, ennyi. Tehát, hogy amikor van egy lehetőség, akkor Kyle Larson azt kihasználja. De még azt meséld el, Boszkó, nem tudom, el akartad, de alapból az RFK-nek a zseniális tweetjét, ahogy melyik számot hallgatják éppen. Ja, a Boulevard of Broken Dreams volt kirakva a Green Day-től. Úgyhogy igen, megmondom őszintén, Moda, még a te gondolatodhoz annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy itt szerintem az utolsó kanyarban nem azt kellett volna megtalálni a Chris Bueschernek, hogy neki mi a legjobb ív, hanem azt kellett volna tudnia, és szerintem ezt még a versenyt nézők 95%-a is tudta, hogy Kyle Larson hol lesz a leggyorsabb. És azt kellett volna elvenni tőle, tudod? Tehát az egyértelmű volt, hogy Kyle Larson, ha a felső ívet megkapja, nem biztos, hogy megnyeri, de biztos, hogy veszélybe sodorja Chris Buescher győzelmét. Ellenben, ha Chris Buescher ott az egyenesben, a T2 kijárat után szépen bekormányozza a 17-es Ford Mustangot a felső ívre, és bemegy ott a T3-ba, vége a versenynek. Mert Kyle Larson alul biztos, hogy nem ér oda. Nincs az az Isten. Az Érted a baj, én a logikát? nem vagyok benne biztos. Tehát Én az Kyle vagyok. Larson pont az a versenyző, aki nem létező íveken Nem is lehet. Be tudja tapasztalni az autót. Főleg mi van akkor, azért Kyle Larsonnál is láttunk zsibánságot. Emlékezzünk azokra a Denny Hamlin-es csörtékre tavalyról, hogy berakja a másik mellé az autót, és nem fél hozzá érinteni a versenyzőtárshoz. Tehát lehet, hogy Buescher azt a külső ívet megautózta volna, de mi van, hogyha Larson egy milliméterrel lentebb ívet választ csak, és ezzel tökéletesen megtámasztja magát Buescherön. Tehát azért ennek megvolt a veszélye ennek a dolognak. Szerintem Buescher egész egyszerűen egy olyan ívet szeretett volna választani, amin egy kicsit tudja blokkolni Larsont. Talán egy kicsit bentebb ment, mint kellett volna. Ez volt az egyetlen hiba ebben a dologban, hogy egy fél autóval, vagy talán nem is egy fél autóval, lehet, hogy csak 10 centivel ment bentebb, mint kellett volna, de ez már nem volt elég ahhoz, hogy simán letisztázza és végig tudja vinni a lendületét az utolsó kanyaron. Ettől függetlenül, ahogy azt az előbb mondtam, simán megnyerhette volna még a versenyt az első koccanás után, hogyha nincsen a második, de abban meg már Larson volt a zsivány. Én ebben nem fogunk egyetérteni, én úgy gondolom, de itt meg kellett volna ölni Kyle Larsonnak a felső ívet, és akkor sokkal inkább meg lett volna ez a futamgyőzelem. És persze, az viszont tökéletesen benne van, amit te mondasz, hogy Larson beszendeli alul, fölkeni a falra Chris Bueschert, és bemegy és megnyeri a futamot. Na de hát könyörgöm, ezt azért szerinted bevállalta volna egy Larson? Mert azért... Simán, hát hogyne? Hát egy Kyle Larson, pont egy Kyle Larson nem vállalja be, akinél láttuk tavaly is, hogy miket vállal be. Amúgy szerintem azt kéne csinálnunk az idei évet is elnézve, hogy fölveszünk pilótákról ilyen 5 perc ajnározást, tehát mindenki mond egy 2 percet, és akkor csinálunk ilyen Larsonosat, ilyen Byronosat, ilyen Hamlineset, és akkor amikor ilyen van, hogy valaki ilyen zseniálisan futamot nyer, akkor mindig csak ide bevágom. Nem kell újra elmondani, de hát igen, vannak. Én rábízom Austin Dillon bízzuk rá Zolira szerintem. Nem kell mindenkiről. Ja, értem, hogy így nagyjából előre csak a legjobbakról. Hogy... Ja, értem. Jó, mindenkiről nem kell. Hogy kihagyjuk, pedig én már vállaltam volna. Igen. Tényleg, Morfi, mi a véleményed Corey LaJoie-ról a Kansas-i versenyt követően? Hát most mondjam azt, hogy nem tudom 100%-ban hibáztatni? Tehát... Hát, végül is minek ment oda Elliot Johnson? Nem, tehát tényleg olyan tempóval jött Jimmy Johnson, vagy olyan nagy lassítása volt Jimmy Johnsonnak. Bármekkora Jimmy Johnson szurkoló vagyok, hogy szerintem elkerülhetetlen volt a baleset. Hát, na, azt mondta Corey LaJoie is, hogy valószínűleg az autópályán, hogyha ez a baleset lett volna, akkor ő kapta volna a büntetést. Azért én ezt egy picit árnyaltabbnak érzem. Nyilván mindig a hátuljövő a baleset okozója, de tehát szimulátorban is csomószor van olyan, hogy olyan belassulás van előtted, amire nem számítasz, és ilyenkor nem lehet, tehát hogy benne van ez, hogy összemennek. Az már egy másik kérdés, hogy mekkorát esett szegény Jimmy Johnson megint, úgyhogy azért ő sokat tört zúzott, amióta itt visszatért a pár éves indikáros kitérője óta. Ezzel kapcsolatban nekem csak egy kérdésem van, és ez költői,
hogy miért mindig Corey LaJoie van benne ezekben a dolgokban. Igen. És akkor Bosco. Igen. Azt akartam kérdezni, hogy szerintetek mennyire játszott közre az eső abban, hogy Kansasben egy ilyen fantasztikus versenyt láthatunk, mert ez a futam, ez tényleg kimagaslott még az utóbbi évek nagyon-nagyon jó futamaiból is, szerintem legalábbis intermediate tracken mindenképpen, mert hogy ugye nem nagyon volt így fölgumizva a pálya. És hogy ez lehet, hogy egy kicsit segítette ezt a futamot? A verseny elején lehet. még igen, de szerintem Köszi. a verseny végére felgumizódott annyira, hogy ha ez bármiféle jelentőséggel bírt volna, akkor az utolsó szakasza a versenynek az nem ilyen lett volna, mint amilyen volt. Tehát szerintem ez akkor is jó verseny lett volna, hogyha a gumiréteg az megmarad a pályán, és nem mossa le az eső. Én már inkább nagyobb szerepet adok annak, hogy hűvösebb volt a pálya, mert este rendezték a versenyt. Tehát az már inkább közrejátszhatott a dologban. Igen, és azért ez nagyon nagy szívás lehet azoknak, akik meleg pályára, meg meleg Kansasre készültek, és akkor csúszik a verseny több órát, és teljesen mások a körülmények. Azért itt az autóbeállításoknál nagyon nem mindegy, hogy vannak csavargatva a dolgok. Mert például ez pont... engem meg is lepett egyébként, hogy mennyire használták a felsőívet, mert általában az szokott lenni, hogyha hideg a pálya, hogyha hideg van, akkor az alsó ív is működik annyira, hogy nem biztos, hogy érdemes a felső íven végig kockáztatni a futamot, ráadásul általában mindig az alsó ív az, ami spórolósabb gumi szempontjából, és most meg így, hogy nem volt fölgumizva a pálya, nagyon sok bátor pilóta egyből fölül kezdett, aztán igazából idő után ment velük a mezőn, és nagyon sokan mentek a felső íven, szerintem konkrétan az gumizódott föl a legelőször, és ez szerintem egy kicsit beleszólt a verseny alakulásába, de igazából csak jó lenne tudni a receptjét, hogy mi kell hozzá, tudjátok, hogy egy ilyen futamot láthassunk, mert ha ez meg lenne a NASCAR-nak, akkor minden héten nézhetnénk egy ilyen Kansas szintű versenyt. Én ennek örülnék. Hát figyelj, be lett linkelve, hogy mi a recept. Mégpedig? Hát a versenynaptár. Ja, hogy Kansas. Igen. Na, de Igen. szerintetek Kentucky-ban, vagy például Chicagolandon, ami ugye kikerült a naptárból, lehetne hasonlóan jó futamokat tartani ezzel az új generációs autóval? Lehetne. Igen. Hölgyeim és uraim, Igen, az adás sztárja Rós András, aki mindig kifejti véleményét. Szerintem nekem erről az a véleményem, hogy szerintem 1,5 mérföldes pályán nagyon rossz versenyeket nem láttunk a Next Gen autó behozatala óta. Tehát folyamatosan változik az átlagostól a nagyon-nagyon-nagyon jóig, és nyilván most Kansas maxolta ki, de azért ne felejtsük el, hogy Charlotte-ban az utóbbi 2 évben mennyire zseniális versenyek voltak. Egyszerűen másfél mérföldes pályán nagyon nehéz rossz produktumot összehozni ezzel a Next Gen autóval. Ezért másfeles és másfeles közt is van különbség, tehát valószínűleg Charlotte-ban nem ilyen lesz a versenynek a képe, és teljesen más okozhatja majd az izgalmakat, meg a jó versenyt, tehát ott azért én nem számítok arra, hogy ilyen ehhez hasonló végigmegyünk a felső éven című történetek lesznek. De tény, ami tény, a másfeles pályák azok nagyon jól meg vannak konstruálva ennek az autónak. És én is amellett vagyok, vagy amellett lennék, hogy több másfeles pálya kell a naptárba. Nyilván, amit itt a podcast elején boncolgattatok, hogy miért nem az autógenerációhoz választjuk a naptárakat, hát attól függetlenül, hogy a NASCAR birtokában van a NASCAR-ban használt pályáknak az elég nagy százaléka, azért itt mégiscsak vannak helyi érdekek, szerződések, vannak olyan szempontok, hogy a nézők melyik pályára, melyik helyszínre látogatnak ki a leginkább. Vannak időjárási szempontok, hogy mikor, hova lehet elvinni a mezőnyt, tehát azért ez egy nagyon sok összetevős dolog, de tény, ami tény, vannak olyan pályák, amik kikerülése az eléggé érzékenyen érintette itt, főleg az új generáció bevezetésével a NASCAR rajongókat. Jó, én ezt mind értem oda, de a naptár folyamatosan változik, és valóban van benne az is, amit te mondasz, de én érzek a NASCAR részéről egy olyat, hogy tegyünk most, ugye amikor kitalálták ezt, hogy ez az autó tök jó lesz majd roadra meg streetre, akkor hirtelen megjelentek a naptárban road meg street pálya hegyek. Hát ugye korábban mit szokhattunk meg? Láttuk egyszer Watkins Glen, meg láttuk egyszer Sonomát, aztán elfelejtettük ezt a road hülyeséget. Most ugye, amikor felkészültek rá, hogy ők megtervezték ezt az autót roadra, hogy ez
nagyon király lesz, akkor elkezdték telerakni a naptárat ilyen pályákkal. Most már látjuk, hogy a nagyon királytól szerintem nagyon messze van, mégsem kerülnek vissza a másfeles intermediate trackek, amiket azért áldoztunk be, hogy majd itt óriási road versenyzés lesz, meg ugye a másik nagy reménység ezekkel az autókkal kapcsolatban az volt, hogy nagyon jók lesznek sorton, ezért amennyit short pályát csak lehetett, belegyömködtünk a naptárba, de nem lett jó sorton, tehát pont itt ezeken a helyszíneken van a probléma, és az egyetlen, ahol igazából kifogástalanul működik, és tényleg nem lehet belekötni, ez az intermediate track, és ennek lett áldozott a Kentucky, ennek lett áldozott a Chicagoland, ennek lett áldozott a bizonyos másfeles pályák második naptári helye, és nem igazán látom, hogy cselekednénk, hogy jó srácok, most már látjuk, hogy a másfeleseken jó, akkor egy kicsit visszacsináljuk, akkor jöjjön vissza a Chicagoland, hagyjuk ezt a streetet, már mentünk kétszer. Értitek? Hogy nem látom, hogy történne meg az, hogy jó, akkor hozzáigazítjuk a naptárat a tapasztalatokhoz, hogy ez tényleg intermediate lett baromi jó, amire nem számítottunk, akkor csináljuk vissza. Ez nem történik meg. Tehát olyan, mintha lehúztuk volna a szemellenzőt, és meg mindig 2022-ben járnánk, ahol azokat a nyilatkozatokat olvassuk, hogy hát ez az autó, ez a short versenyzésben nagyon jó lesz, ez Super Speedway is nagyon jó lesz, meg roadon is nagyon jó lesz. Mint hogyha nem forgattuk volna innen tovább ezt a lapot, ezt a könyvet. Itt leragadtunk. Igen, és ezzel az a baj, ugye, hogy Martinsville-be is kétszer megyünk, Richmondba is kétszer megyünk, tehát... A kérdés a minek? De nyilván Bristolba azért jó verseny. Jó, de háromszor is. Richmonddal mi a bajotok? Nem volt ez egy olyan kimagaslóan jó verseny szerintem Richmondban. Nekem nincs bajom Richmonddal, én szeretem Richmondot, és szerintem kell short track. Richmonddal nekem sincs bajom, a versenyzés minőségével van Richmondban problémám. Richmondban hála jó Istennek megboldogult Car of Tomorrow-val voltak a legnagyobb problémák, tehát ha az az autó valamire borzasztóan rossz volt és nem működött soha, jó a másfelest leszámítva, az mondjuk pont a Charlotte-i pálya, Richmondi pálya volt, én ott utáltam meg az egészet, de szerintem ezzel az autóval tök jó versenyeket lehet menni Richmondon, tehát az valahol a short track és a Speedway közti átmenetet képezi, egy morfi lefejelted. Nem szokta meg még a szemüvegét. Na igen, tehát miért csináltattad a szemüveget, hogyha ilyen apró problémák megmondom őszintén, hogy meg akartam vakarni az orromat, csak beraktam valahogy a mikrofon alá kezemet, és sikerült arcba csaptam magamat, úgyhogy újabb blooper válogatásba illő anyag megérkezhet. Akik nem látják a képet, várjál, ezt lenarálom, akik nem látták a képet, Rós András megigazította új szemüvegét, és boldogan vette tudomásul, hogy látása továbbra is kifogást. Igen? Kifogástalanul rossz. Hát a szemüveggel gondolom. Reklámszöveg lehetne, nem gondolkoztál meg rajta? Nem mondd el, hol csináltattad. Várjuk a szponzorációs ajánlatokat. Optikusnál. Nem mondd el, hogy Tesco-s. 3000 forint volt leakasztva. Van olyan benzinkút, ahol bemész, tudod, hogy croissant, újság, szemüveg, és akkor azt érted, milyen dioptria, meg kinek, meg hogy? Igen, ismerek ilyet sajnos. Szóval lényeg, én Richmondot megvédeném. Tehát ezt vegyük ki ebből az egyenletből, de meg most vegyük ezt a Bristoli versenyt is. De hogyha Martinsville-t odarakjuk, mondjuk szerintem az sem volt olyan nagyon förtelmesen rossz, mint amilyen lehetett volna, meg amilyen az elmúlt években volt. Martinsville-t viszont, tehát én azt azért úgy beszántanám. És raknék helyette két másfeles pályát. Hogy jutottunk el ide? Hát olyan csavarokat raksz a mondandódba, hogy kiesek a székből. A Serpentin ehhez képest. A fokozást figyeld, tehát nem volt olyan rossz, mint eddig. Aha. Hát, voltunk jelen pillanatban, hogyha az izgalmi szintet és a Jeff Gluck féle szavazást nézzük, akkor mondjuk olyan 5%-on, most fölmentünk 7,3-ra vele. Tehát azért a szinteket érezzük, és akkor volt a 96%-os, vagy milyen. 95,8, de kiszámolja. És ki lehet a 4,2 szerintetek? Akinek nem tetszett ez a Kansas. Hát valószínűleg ők az Elliott szurkolók. Mert hát nem Elliott nyerte a versenyt. Meg szerintem van benne Buescher szurkoló is, azért ezt mondjuk el. Az a baj, hogy akkor ez szomorú, mert nagyon sok Elliott szurkoló elpártolt. Szerintem meg rosszul látjátok. Szerintem majdnem, hogy az összes
a 4,2%-nak a Hendrick héterek. Tehát a Hendrick Motorsportsnak szerintem nincs, tehát náluk több utálója egyik csapatnak sincs a Szerintem a NASCAR-ban. Hendricknek meg sokkal több van. Tehát látod, hogy ezek milyen becsületes emberek, hogy még így is megszavazták, mert nem 4,2% utálja a Hendricket, ebben biztos lehet. Hát igen, csak lehet, hogy annyira jó volt a verseny, hogy egyszerűen tudod, rajta volt az ujjuk, és Jó, hát tudjátok, ez olyan, mint annó a Legyen Ön is milliómosban, amikor megkérdezték a közönség segítségét igénybe véve, hogy milyen színű a fű, a piros, sárga, zöld és kék, és valaki richtig benyomta a kéket, tehát, hogy ilyenek Keverte az éggel, izgult. lehet. Vette a kamera. Jó, nézzük meg az első ötöt. Kyle Larson, Chris Buescher, Chase Elliott, Martin Truex Jr. és Denny Hamlin, és igazából, mivel rengeteg a hírünk, mit szólnátok, hogyha robognánk is tovább, és még sok-sok ilyen Kansas-i versenyt szeretnénk kérni a NASCAR-tól, azonban most egy döbbenetes hírrel szeretnék szolgálni itt a drága nézőknek, hallgatóknak. Michael McDowell elhagyja a Front Row Motorsportsot. A szezon végén kedvenc csapatodhoz igazol, Moda a Spire Motorsports kötelékében lesz megtalálható 2025-től Michael McDowell. Engem megmondom őszintén, hogy ez a hír lesokkolt. Én sok pilótánál vártam volna, hogy helyezkedik, vagy egy jobb csapatot keres magának, de hát én nekem nagyon úgy tűnt, hogy Michael McDowell jól érzi magát a Front Row-nál, fejlődő tendenciát mutatott ő maga is és a csapat is. Ez a Spire beigazolás, ez teljes döbbenet. Nem tudom, ti hogy éltétek meg. Én várom, amikor tapsolva jelentik be a Kyle Larson igazol a Stewart Haas Racinghez, vagy a Chase Elliott elhagyja a Hendrick Motorsportot csak azért, hogy a Front Rowhoz igazoljon. Tehát ez nagyjából ilyen horderejű dolog, hogy amikor először bejelentik, hogy elhagyja Michael McDowell a csapatát, tök jó, hát biztos összeszedett valami szerződést, és akkor továbblapozol, a Spire 71-es autóját fogja vezetni, és akkor nem érted a dolgot, hogy ez hogy jött össze, vagy nagyon sok pénz van abban, vagy már nagyon kevés volt a Front Row-nál, vagy nagyon ki akarták ebrudalni. Azt mondjuk nagyon kétlem, mert ő a legjobbjuk hosszú évek óta, úgyhogy én ezt abszolút nem értem, hogy ez a karrier, ez hova megy. Én ezt sok rétegűnek látom. Menjünk onnan, hogy Ford, szerintem. Azért a Fordnál a top csapatoknak sincs meg jelenleg az a tempójuk, annak ellenére, hogy ha megnézzük, hogy a Penske nyerte a legutóbbi 2 bajnoki címet, hogyha megnézzük az összes többi Fordos csapatot, elég gyengék voltak a teljesítmények. Még a Penske-nek is a harmadik versenyzője, Austin Cindric örült, hogyha top 20-ba tud kerülni. Egyrészt. Másrészt, mikor láttatok utoljára olyat, hogy a Ford valami óriási nevet el tud happolni mondjuk a Chevy-től vagy a Toyotától? Bármelyik szériában, tehát itt most beszéltünk Trackról, Xfinity-ről, Cupról is, tehát a Fordnak egyszerűen most vagy nem akarnak költeni versenyzőkre, és nyilván azért itt a csapatokat is föl kell hozni. Ugye a Stewart Haas Racing ott van a Penske, ott van a segítsetek már, a Wood Brothers, meg a Front Row, tehát azért nem nagy csapatokról beszélünk. És te tényleg nem mondod be az RFK-t? Ja, RFK, igen. Jó, hát de... Az a csáv. Az más. Nem otthon lennék, szóval... most hazamennék amúgy. Szóval azért itt a Fordnál nincs szerintem teljesen minden rendben. A Front Row az óriási bukta. Tehát elengedték Zane Smith-t a tavalyi év folyamán, nem vitték föl ugye a Front Rowhoz. Megnyílt az opció arra, hogy Zane Smith az év végén távozzon emiatt, átment a Chevyhez. És gyakorlatilag kottára egy fél évvel később Michael McDowell, az a fő versenyzője a Front Row Motorsportsnak, átigazol a Chevyhez. Tehát akkor a Front Rowhoz most kit lehet hozni? Én ugye felvetettem Riley Herbstot, Cole Custert, Lane Riggs nagyon tehetséges, de abszolút közelébe sincs annak, hogy ő egyből felkerüljön a Front Row Cup-os csapatába, és hát a Chevy-től meg a Toyotától szerintem nem fognak tudni lenyúlni versenyzőt, vagy csak olyan versenyzőt fognak tudni hozni, aki meg a közelében nem lesz Michael McDowell teljesítményének. És akkor egy újabb réteg, ugye
Zoli szokta ezt emlegetni, hogy nézzük meg a front row fejlődését az utóbbi 3-4 évben. Ez legfőképpen Michael McDowell fejlesztői tehetségének köszönhető, és szerintem a Spire-nél is ezt várják el tőle, hogy egy picit ő a tapasztalatával, tudásával felhúzza majd azt a csapatot, és egyébként nem is rossz eredményeket szokott elérni McDowell. Harmadrészt mit jelent ez nyilván McDowell karrierje szempontjából? Hát valószínűleg egy olyan csapathoz igazol, aminek óriási ambíciói vannak. Szerintem a front row-nál sokkal nagyobb ambíciói vannak a Spire-nek. Jelenleg nincs a front row szintjén a Spire, tehát én sokkal többet vártam már idén is tőlük, de szerintem sokkal nagyobb a plafonja annak a csapatnak, mint egy front row motorsportsnak. És akkor ezek voltak a rétegek. Játszunk el egy kicsit a gondolattal, hogy nem hozhattok tényleg Chevyből, Toyotából pilótát, hanem jelenlegi Fordosokat kell, akár a Truck Series-ból, akár az Xfinity-ből, akár a Cup Series-ből, akkor szerintetek ki lehet esélyes erre az ülésre? Igen. Nem mondasz hülyeséget. Nem tudom. Én mondok egyébként egy nevet, és ez majd szerintem egy kicsit későbbi témával összefüggésbe hozható. Ott van melletted jobbra egy poszter, Boszkó. Van olyan, igen. Igen. Na most nem az Kurt Busch. Nem az, akinek a neve fönt van, hanem aki jelen pillanatban vezeti ezt az autót. Ryan Preece. Mert így van. Mert őt lehet, hogy ki fogják ebrudalni a Stewart Haas Racingtől, mert hát vannak olyan pletykák, miszerint a Stewart Haas Racing vissza fogja adni majd az egyik chartert, vagy akár kettőt is. Úgyhogy lesz felszabaduló lehetőség a Fordnál. Fú, hát most ennyire, nem is találom a legfelelő magyar szót, úgyhogy az angolt fogom mondani, underwhelming. Tehát, hogy számomra a Preece-féle igazolás az nagyon... Nyilván nincs sok tehetsége a Fordnak, de mondjuk engem sokkal jobban, a fantáziámat sokkal jobban felizgatná egy Riley Herbst, egy Cole Custer, a Szík tesók közül valamelyik, akár még Hailie Deegan leigazolása is, hogy legyen egy hölgyversenyző a Cup Series-be. Hát Ryan Preece leigazolása... Nem Miért? tudom. Tapasztalat az ott áll mellette. Tehát, Preece mellett? valami... Persze. Hát Custernek is van annyi tapasztalata. Hát van, de Custer mire megy azzal a tapasztalatával? Hát tudjuk, hogy 2022-ben mit ért el a tapasztalatával, segítette a csapatát, aztán le a kalappal, tök jó, nagyon jó volt. Hol volt az? Charlotte-ban? Ugye? Roválon vitte tovább. Igen, amikor Briscoe-nak segített egy picit, aztán Custert szétbüntették, és a csapat, aki kérte, hogy segítsen, az úgy csinált, hogy nem. Hát ilyen hülyét, hát nézd meg, mi is néztük, hogy ilyen hülyét. Ki is lesz rúgva, kész. Úgyhogy nagyon hálásak voltak egyébként. Szerintetek Custer ott hagyná a Stewart Haas Racinget? Hát egy Chevy-s állásért bármikor. Nem, hát azért szerintem is. Azért szerintem igen, de még egyébként az Xfinity-ben is, de hogy mondjuk a Cup Series-be egy front row-ért ott hagyná egy... Szerintem igen. Szerintem a Rickwell Racingért is ott hagyná. Tényleg a Rickwell Racing, elfelejtettem a Fordos csapatoknál a Rickwell Racinget, srácok. Hát pedig azért nem illik kihagyni. És akkor meg is vagyunk, mert ugye a Rickwell az partnere a Stewart Haasnak, tehát hogyha egy Rickwell-es pilótát most átrakunk, nem tudom, hasamrűtök, mondjatok egy Rickwell Racinges. Justin Haley. Például. Most ugye azért trollkodok, mert olyan túl sok teljes éves nincsen. Szóval, hogyha mondjuk Haley-t elviszik, és akkor oda beül Custer, és akkor helyreáll a világrendje, mert Custer marad a Stewart Haas Racing kötelékén belül úgymond a fiók csapatnál, és akkor a front row megpótolta az eligazoló Michael McDowell-t. Szerintem ezt megoldottuk, srácok. Itt olyan szempontból lehetnek problémák a Stewart Haas Racingnél, ugye, hova megy az előbb mondtunk, hogy nem, hanem hogy mi lesz azokkal a charterekkel, tehát tényleg visszadob egyet-kettőt belőle a Stewart Haas, és nyilván, hogyha ez megtörténik, akkor a másik 2-3 autóba olyan nevek kellenek, akik valóban erős
eredményeket tudnak hozni, és ez lehet ugye a Caster, meg ez lehet a Priest-féle problémának az oka. Én a Barry-féle jelenséget azt most nem nagyon tudom idén hova tenni, tehát aki szerintem a leggyengébben teljesít, nem, Priest teljesít a leggyengébben. Priest mellett, mondta, hogy leggyengébben Priest mellett. Igen, aki Priest után a legjobban használja a mankót, az gyakorlatilag a Josh Berry, akit tavaly mindenki úgy harangozott be, hogy hát majd akkor ő Harvick utódja lesz, és ő mentheti meg a Stewart Haas Racinget, nem csinál velük semmit. Tehát, ugye bocsánat egyébként a Priest rajongóktól, kikerestem az idei eredményét Ryan Priestnek, hogy jelen pillanatban az összesítés 29. helyén áll Ryan Priest, nagyon erős eredményt. Corey LaJoyt épp hogy megelőzi, Austin Dillont földbe döngöli, ellenben kikap attól az Eric Jones-tól, aki 3 verseny óta nem ült az autóban. Úgyhogy jó, most, hogyha minden szarba belekötsz, akkor ha minden szarba belekötsz, akkor tényleg kinyomjuk ezt az adást, aztán most... Figyelj, egyébként a sortoválon Priest volt beharangozva, hogy ő a sortovály király, és Barry verte őt nagyon simán. De majd nézd meg Martinsville-t. Hát, az őszit. Na, mostanit, majd az őszit. Jó, mert mondom, megnéztük. Priestnek ott lesz legközelebb esélye. Vagy valamelyik másik Martinsville versenyt néztem, mint te. Mert nem emlékszek olyanra, hogy Ryan Priest bármikor feltűnt. Egyébként most, hogyha itt lenne Zoli, én már hallom is, hogy védené meg Ryan Priest. Tehát, hogy nem tudom, ha valamelyik kötökben van annyi Zoli, hogy Priest megvédje, akkor hajrá, bennem nincs. Én bambán nézek magam elé. Zoli majd maximum írásban megvédi, amikor ezt a podcast epizódot kedves Ryan Priest meghallotta. Igen, de hát megmondom nektek, én nagyon csípem Ryan Priest, de amikor Caster helyére bekerült, és azért nyilván páran tudják, hogy kedvelem Cole Castert és munkásságát. Eddig ezt nem tudtuk. Nem, eddig még nem. Hogy én ott is mondtam, és elmondtam, hogy mindamellett, hogy nagyon szeretem Ryan Priest, nem látom jottányival jobb versenyzőnek őt, mint Cole Castert. Azóta Cole Caster már az Xfinity-ben bajnok, gyakorlatilag az új első teljes évét megnyerte. Most hát az idén, legalább most az elmúlt hetekben kezd így éledezni a Stewart Haas Racing, meg Cole Caster is az Xfinity-ben. Egyébként szóval még ez a szezon sem lefutott, bár nagyon nehéz dolga ez Casternek, és szerintem nem fogja tudni megvédeni a bajnoki címét, de az, hogy egy Xfinity-s bajnokot ennyire leírtak még csapaton belül is, az szerintem döbbenetes, mert már a tavalyi évben is az Xfinity-ben bőven verte például azt a Josh Berryt, akiért kúszva-mászva könyörgött a Stewart Haas Racing, hogy valahogy menjen oda, és nem volt jobb versenyző Josh Berry Cole Casternél az Xfinity-ben. A kupában, amikor beugrott a mezőny egyik legjobb csapatához, akkor valóban jól szerepelt, és tényleg meg tudta ugrani azt a szintet, amit a kupás kihívás jelent, de hogy ezen felül Josh Berry nem mutatott igazából extrát a saját bajnokságában, sőt, mi több, nagyon csúnyán kikapott attól a Cole Castertől, akit nagyon régen lapátra tett a Stewart Haas Racing, és igazából nagyon nehéz megítélni, hogy ki milyen versenyző, és Berrynek még bőven adnék időt, és nem írnám őt le a Cup Series-ben. Nem lehet a kupás autóba csak úgy behuppanni, és futamokat nyerni, és a válladon vinni egy olyan csapatot, ami évek óta szenved. Ez lehetetlen, ezt nem lehet elvárni Berrytől. Viszont aki számomra pozitív csalódás, ha már Stewart Haas Racing beszélünk, az Noah Gragson, akitől tényleg senki nem várt semmit, volt egy botránya, kivéve Tony Stewart. Igen, Tony Stewart, de most ez meg olyan, mint amit Zoli a Harvickos esetnél mondott, hogy a megállt toronyóra is egy nap kétszer a pontos időt mutatja. Tehát annyi mindent mond Tony Stewart, hogyha az egyik bejön, akkor persze emlékszünk rá, de a másik 35-re, ami rohadtul nem jött be, azt elfelejtjük. De igen, Noah Gragson úgy tűnik, hogy át tudja venni a csapatban talán a vezér szerepét, és ezért Chase Briscoe-val kell megküzdeni, nem Ryan Priest-vel vagy Josh Berryvel, de Berryvel még szerintem várjuk, még véglegesen értékeljük őt, neki még kell 1-2 év, és szerintem ezt meg is kell adni minden versenyzőnek a kupában. Nem tudom, ti hogy látjátok ezt? Én akkor itt át is fűznék arra a kis mellékszárra, amiről ugye akartunk is beszélni, hogy Ryan Priest mennyire kiközösítve érzi magát a csapatból, ugyanis Noah Gragson
vezérletével alakítottak egy ilyen kis csoportot, amiben külön elemezték az adatokat a többi versenyzővel, meg a csapattal, és hát valahogy véletlenül elfelejtették meghívni Ryan Preece ebbe a kis társaságba. Úgyhogy lehet, hogy ez már a jövőt vetíti előre, tehát azért itt nem tudom, hogy Gregson ezt direkt csinálta, vagy mi volt ennek a háttere. Nagyon fura az egész sztori. Ez már a 2025-ös S3 Messenger csoport volt. Ja, hogy az évszámot azt... Az a helyzet, hogy lehet, hogy ők már tudják, hogy megy a front row-hoz. És hát... Nem akarják vele megosztani azt a technikai bölcsességet, ami a Stewart Haas Racingnek. De beszólogatok egyébként a Stewart Haas Racingnek, meg... Hogy kell ajtót felgyullasztani? Na tessék, még egy hírünk, Ryan Preece sem tudja, hogy gyulladt föl az autója, de azt tudjuk, hogy bárkivel előfordulhatott volna a Stewart Haas Racingtől. Idézem Ryan Preece, nem én leszek az, aki megmondja, mi történt, de nem volt rá. Tehát, hogy van ez? Igen, hogy ez elkerülhető lett volna, ezt meg lehetett volna előzni. Az biztos, hogy a verseny előtti checklistre, ugye erre az ellenőrző listára már fel fog kerülni az a tevékenység, ami miatt kigyulladt Ryan Preece autója, és dohányzás? Vagy? Csak elképzeltem, hogy így egy ilyen kis öngyújtóval ott állnak, és na meggyulladt, jaj. Srácok, apróságokon akadtok fönn. Tehát leégethettek volna 4 kupás versenyautót. Más meg virágot szed, érted? Ugyanaz. Hát. Nézzük az eredményeket. Azt, hogy 2 autójukkal végre esélyesek arra, hogy nem egy, 2 autójukkal bekerüljenek a rájátszásba. Tehát azért... Na jó, csak melyik a vakszerencse? Tehát, hogy ott vannak ők, mert hogy valahogy összejött néhány futam, vagy az a sorozat, hogy milyen blödli amatőr dolgokat követnek el a csapatnál. Még mindig. A lónak is 4 lába van. A Stewart Haas Racingnek meg 4 autója. Aztán botladoznak, de az a lényeg, hogy azért a Kentucky Derbyt csak meg lehet nyerni, még sántalóval is. Igen? Nem, de én bízok benne. Meglepne a dolog. Várjál, nézzük az eredményeket, most gyorsan ki kell puskáznom, hogy Noah Gragson legutóbbi eredményei, a legutóbbi 3 versenyen, 3., 6., 9. Mikor volt legutóbb, hogyha Kevin Harvickot nem nézzük, a Stewart Haas Racingnek ilyen teljesítménye? Hát nagyon-nagyon régen, azt azért nem tudom, hogy mikor, de nagyon régen. Briscoe-nak is volt azért egy jó sorozata, volt ott egy 10. hely, 6. hely, 12. Ez azért jó, még hogyha ez a verseny nem is jött össze. Tehát látszik az alagút végén a fény. Nem tudom, hogy miért dudál, de látszik. És a Ryan Preece féle történet az tragédia, a Josh Berry féle történet az olyan, aminél azért többre lehetett volna számítani azzal az autóval, amit azért Kevin Harvick csak elterelgetett a tavalyi évben, még a nyugdíj előtt egy kicsit levezetve, de 2 autójuk legalább úgy nagyjából rendben van. Nem véletlen, hogy azt taglalgatják, hogy 1 vagy 2 chartert adhatnak vissza, mert egyébként 2 autó az megy. 3 esélyes. A 4. az kuka. Szerintem is, tehát 1 biztos, hogy el fognak adni, ebben szinte biztos vagyok. Várjál, lehet, hogy eladják a 41-est a front row-nak, charterestől, Ryan Preece-estől, és vigyétek! És mellé leigazolja a front row még Cole Custer-t, így az Xfinity-ből is ki lehet dobni egy autót, és akkor majd Riley Herbst hogyha elér valami eredmény. De ezt viccesen mondjátok, de ez egyébként szerintem benne van a pakliban. Hol volt a poén? Szerintem én nem viccből mondtam. Szerintem a Trackhouse, tehát hogy a Trackhouse, illetve hát majd kiderül, hogy lesz-e még charter rendszer, ugye? Hogy kié lesz az a Stewart Haas-os charter, hogyha lesz charter rendszer, de hogyha marad minden ahogy most van, akkor a Trackhouse szerintem 100%, hogy el akarja majd vinni, és akkor Zane Smith. Jelenleg Zane Smithnek nincsen ülése a NASCAR Cup Series-ben, arról azért beszéljünk. Tehát tényleg nincs. Egy évre adták ugye kölcsön őt a Trackhouse-tól a Spire-nek,
ez egy ilyen elég lagymatag bemutatkozó szezon egyenlőre Zane Smithnek, Carson Hocevar úton útfélen jobb eredményeket, meg villanásokat csinál, mint ő. Hát Corey LaJoyról ne beszéljünk, körülbelül Corey LaJoyjal van egy szinten Zane Smith teljesítménye, de hogy igazából semmi kiugrott nem mutat, viszont van egy hosszú távú szerződés a Trackhouse-zal, a Trackhouse-nak viszont van 2 olyan versenyzője, akinek szintén van egy hosszú távú szerződése, úgyhogy nem tudom, hogy mi lesz Zane Smith sorsa, hogyha nem lesz ülése a következő évben. Várjál, tehát Trackhouse, hogyha Trackhouse-ról beszélünk, ez az idei Zane Smith féle teljesítmény, ez minden csak nem meggyőző. Tehát, hogyha a Trackhouse autó, vagy a Trackhouse autók száma hirtelen megnő, és 3 lesz belőlük, akkor én egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy az első, de még szerintem a második vagy a harmadik választás sem lenne ezután a szezon után Zane Smith. Azért vannak, legyeskednek ott a környéken versenyzők, na jó, csak akkor minek szerződteted le? Tehát, hogy... Mert jó, hogyha lehet nyúlni valakihez. Le volt akciózva. Kupon? Úgy voltak vele, hogy vannak, ti is biztos már vettetek olyan fölösleges hülyeséget, ami rohadtul nem kelt, és valaki megkérdezte, hogy na ez az U alakú műanyag, ez minek? És azt mondtad rá nem, hogy akkor jó vételnek tűnt. Majd jó lesz valamire. 3000 helyett 2699 volt leára. Akkor úgy tűnt, hogy ez jó. Lehet, hogy ZS biztos egy ilyen, hogy úgy volt, hogy nincs szerződés, és gyorsan hozzuk el, aztán mikor megszámolták az autókat, azt mondja, 1, 2, nincs ennyi autó, gyere, több a baba, mint a kocsi. És akkor kölcsön adták, hát ez ilyen. Na jó, egy kicsit... igen? Egyébként én Zane Smith jó verseny. Tehát én Zane Smith-re ráhúzom azt, amit Josh Berry-re, hogy azért adjunk még neki időt. Csak kérdés, hogy hol fogja megkapni azt a plusz időt, hogyha igen, megkapja. De az, hogy megérdemli, az nálam nem kérdés. Tehát azért a Cup Series és az Xfinity között, jól mondta Denny Hamlin, ott nagyon magas a kerítés, ott óriásit kell ugrani, és ehhez évek kellenek. Hát gyerekek, egy csomó olyan versenyző van, aki hosszú-hosszú éveken keresztül nem tudott semmit fölmutatni a kupa sorozatba. Nézzétek meg, hogy mennyi idő után indult be például Martin Truex Jr. karrierje. Hát ott volt 4 olyan év, hogyha kihúzod a Wikipédiáról, senkit nem zavar, mert konkrétan nem történt vele semmi. És most meg ott tartunk 2024-ben, hogy már az első év negyedénél, hogyha valaki nem teljesít, akkor már így nézik, hogy hát azért be kéne indulni. Tehát szerintem ez nem jogos. Ez tök nem jogos a kupás versenyzőkkel szemben. Adni kell 3, 4, 5 évet, és majd utána. És egyébként, ha már a charterekről beszéltünk, akkor ide akartam beszúrni azt a hírünket, hogy lehet, hogy érkezik egy szabályváltozás a NASCAR részéről, mert hogy a France család ugye eddig nem vásárolhatott chartert, ez lehet, hogy megváltozik, kik ők, és miért lényeges ez. Aki úgy érzi, hogy vágja a témát, az válaszolja. A chaten. Nem egyébként. Én nem hallottam ugye, még róluk. Mesélj, Morfi. Ugye a NASCAR, gyakorlatilag szerintem mondhatjuk, hogy a NASCAR-nak a mindenható urai, tulajdonosai, legtöbb NASCAR pályának a tulajdonosai, viszont ugye ahhoz, hogy ők valamilyen szabályváltozást foganatosítsanak, ahhoz a csapatokkal is meg kell egyezniük, és akkor itt van a bökkenő, azt vetették föl. Ugye jelenleg úgy szól a charter szerződésben a szabály, hogy senki, semmilyen családtag, senki, akár köze van a NASCAR-hoz, akár nincs, a France családból nem vehet chartert. Na most ezt úgy választanák, vagy változtatták meg, hogy nem lehet köze a NASCAR-hoz a családtagnak, de a családtag a családból bárki vásárolhat. Tehát ugye ez azt jelenteni, hogy a France család így is be tudja vásárolni magát vissza a NASCAR-ba. Nyilván ez egy nagyon jó üzlet, ha lesz charter. Mert hogyha nem születik meg az új charter szerződés, akkor azért ott óriási problémák lesznek. Ugye a csapatok azt szeretnék, hogy hosszú távra, akár örökre is szóljanak ezek a charterek. A NASCAR néha így bedob egy ilyen dolgot, mint például ez a családtag, hagy vásároljon már charterjogot. Tehát azért nem is tudom, hogy ugye már az év elején tudtuk, vagy a legtöbb pletyka arról szólt, hogy valószínűleg az év második felében fog eldőlni ez, hogy mi lesz a charter szerződés, és én nem látok egyenlőre ilyen nagyon gyors megoldást erre a dologra.
Aki esetleg, baj, bocs, csak annyi magyarázatot ehhez az egészhez, hogyha van esetleg új néző, vagy új hallgató, hogy aki esetleg nem tudja, mi az a charter, az gyakorlatilag egy jog, amit a NASCAR ad ki, igazából nem is elad, mert csak így bizonyos időre használati jogot ad a csapatoknak, ez így nagyon hülye hangzik magyarul, arra, hogy minden egyes pontszerző versenyen az a csapat egy darab charterrel kiállíthasson egy autót, tehát gyakorlatilag ez egy ilyen nagyon fura módja a teljes éves nevezésnek, és hát ezt a jogot hívják charternek, és ezért van ennek olyan rohadt nagy értéke, mert hogyha valaki rendelkezik ezzel a charter joggal, akkor egész évben mind a 36 pontszerző futamon kiállíthat egy versenyautót. És ugye a összdíjazásból, a pénzdíjazásból is sokkal nagyobb szeletet kapnak a charteres csapatok. A charteres csapatok tekinthetőek gyakorlatilag teljes értékű NASCAR csapatoknak és résztvevőknek, ezért ilyen fontos ez. Bocs, Moda, igen? Bocsánat, csak még egy összehasonlításképpen például Jimmy Johnsonnak a 84-es autója ugye nem charteres, hanem azt egy-egy versenyen elindítják, de mondjuk ugyanabból a csapatból Joe Hunter Nemechek 42-es, az charteres. És nem a versenyző számít, hanem az autó és a rajtszám. Na, Moda, te jössz. Köszönöm szépen. Közben utána néztem itt a pontos adatoknak. Szóval ez a Friends-féle vásárolhatunk charter, tehát csak olyan, akinek nincs köze a NASCAR-hoz. Ez tulajdonképpen úgy néz neki, hogy Jim ad egy kis pénzt a 12 éves Johnnynak, hogy Johnny, neked rohadtul semmi között nincs a NASCAR-hoz, nem kell neked egy charter? Ó, dehogy nem. Mi az a charter? Tehát innen kezdődik, hogy akinek nincs köze a NASCAR-hoz, az miért akarna bármiféle befolyást, vagy a Friends családból! A NASCAR-ban úgy, hogy így van. A Friends család tagja. Tehát ez nagyon sántít a dolog. A másik része a dolognak, hogy ebbe nyilvánvalóan a csapatok nem fognak belemenni. Tehát direkt azért született ez a kitétel, hogy ne az legyen, hogy tulajdonképpen a charter rendszerrel befolyásolja, vagy uralja a NASCAR vezető családja tulajdonképpen azt, hogy kinek lehet chartere, meg kinek nem lehet chartere. Egyébként is mondjuk a charter jog az olyan, hogy abban a pillanatban, amint a NASCAR úgy dönt róla, visszavonhatja az egészet. Pont erről van probléma, hogy 2025-ben már ez a jelenleg érvényes charter szerződés, ez nem lesz érvényben, tehát meg kell hosszabbítani, vagy ki kell találni valami jót. Én úgy látom egyébként, hogy a NASCAR és a csapatok elképzelése az Makó és Jeruzsálem távolság jelen pillanatban. Tehát ugye a csapatok azt akarják, most puskázok, hogy a normál média megjelenések utáni járó pénz, tehát gyakorlatilag a televíziós díjak, a merchandising, stb., az 45%-ban a csapatokhoz kerüljön. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy a NASCAR több milliárd dollárt kidobna a zsebéből csak úgy. Hát nyilván ezt ők nem szeretnék. Aztán ott van, amiről az előbb beszéltetek, hogy legyenek permanensek ezek a charterek, tehát hogy ne legyen az, hogy időn közönként lejár, hogy mit 5 évre kötjük meg ezt a szerződést, stb., és utána vége van ennek az egész sztorinak, mert nyilván a csapatok érdeke az, hogy a 40-50 milliós kis charterük az érjen valamit a következő évben is, és ne az legyen, hogy mondjuk 7 hónap múlva 40 milliót csak azon vesztettünk, hogy a NASCAR-ral kötött szerződés lejár, és kinek adjuk el a 40 milliós chartert, úgyhogy jövőre nem használhatja. Tehát ez nyilván megint egy olyan dolog. A NASCAR meg szerintem valamelyest szeretne ebben a charter rendszerben több befolyást kapni, ezért ők ezt a permanens dolgot nem szeretnék, mert onnantól kezdve el van döntve, hogy ennek így kell mennie. És nem nagyon lehet változtatni, és azért szeretnének vagy szeretnék ezt a szabályt megszüntetni, hogy a Friends család nem vehet chartert, mert így tulajdonképpen az egész dolog kicsúszna a kezükből. Hogyha vehetnének, akkor legalább egy-két ilyen dolog megmaradna, hogy ők rendelkezhetnek 2-3 autó vagy 2-3 charter sorsáról. Tehát minden mögé lehet látni jó meg rossz dolgokat is. Én attól tartok, hogy egy kicsit messze vannak az elképzelések és az álláspontok.
és nehogy ebből mondjuk egy lockout-szerűség legyen, hogy a csapatok és a NASCAR végül nem tud megegyezni abban, hogy ez hogy legyen, és végül nem lesz sehogy. Egyébként a csapatok szerintem már csak azért sem tudnának lépni, és szerintem erről már korábban beszéltünk, mert nyilván ott nagyon sok ember ebből él, tehát ott nem arról van szó, hogy mondjuk Kyle Larson, Chase Elliott ebből él, meg William Byron, meg Alex Bowman, hanem ott azért van egy csapat, mindenkinek van egy crew chief, egy pit crewja, egy stb. Tehát nem olyan egyszerű azért innen lelépni. A másik probléma az, hogy gyakorlatilag a NASCAR nagyon jó irányból kezdte el bevédeni magát, ez pedig a versenypályák felvásárlása. Ha belegondoltok, drágább befektetés 2024-ben talán nincs is annál, mint hogy ilyen gigászi méretű építkezésekbe kezdjenek. Szerintem a csapatok, ha összedobják az összes pénzüket, se tudnának fölhúzni 2 versenypályánál többet, és most nincsenek pontos számadataim, de azért az oválpályák, a használható, NASCAR számára használható oválpályák szerintem olyan több mint fele már a NASCAR tulajdonában van, tehát hogy innen nagyon nehéz lenne a csapatoknak lekoccolni, és azt mondani, hogy nem kell nekünk ez a NASCAR, majd mi alapítunk egy másikat, meg csinálunk autót, nem lenne hol versenyezni. És ugye láttunk már hasonló bomlást az Indikárba, ugye amikor az IRL-lel próbálkoztak ott, és hát annak se lett jó vége. Idáig nem kéne eljutni, úgyhogy muszáj lesz mind a két félnek engedni egy kicsit, hogy ezek az álláspontok közeledjenek, de jelenleg nagyon-nagyon úgy állunk, ahogy te is mondod. Egy visszatérő versenyzőről kell most beszélnünk, hogy egy kicsit tovább lendítsem a témát, méghozzá Kevin Harvick, hogyha már itt a Stewart Haas Racing 4-ese szóba került, akkor Kevin Harvick visszatér ugyan nem versenyre, hanem az All-Star futam practice-én és kvalifikációján láthatjuk majd őt, méghozzá Kyle Larson Hendrickes 5-ösében, ami engem kicsit meglepett, tehát azt mondták, hogy elég sok pilótát nézegettek, meg próbálkoztak, hogy ki legyen, aztán végül Kevin Harvick lett az úgymond kiválasztott, úgyhogy Harvick egy kicsit megnézheti, hogy áll a Hendrick Motorsports 2024-ben, de én nagyon kíváncsi leszek, hogy mit fog mondani ezek után, és hát azért jó lesz őt újra látni, még ha nem is élesben. A történelem egyik legnagyobb mi lett volna, ha kérdésére most egy picit záró mondatot találhatunk azzal, hogy Kevin Harvick beül egy Hendrick Motorsports-os autóba. Én nagyon kíváncsi lettem volna, hogy ugye gyakorlatilag akkor kezdett el Kevin Harvick beleérni a Prime korszakába, amikor már Jimmy Johnson is ment ki belőle, amikor Jeff Gordon már éppen a visszavonuláshoz készült, Dale Earnhardt Jr. visszavonult, simán lett volna lehetőség arra, hogy Kevin Harvick valahogy oda keveredjen a Hendrick Motorsportshoz, de hát aztán ugye a történelem az nem úgy alakult, és akkor végig a Stewart Haas Racingnél töltötte a hátralevő karrierjéből hátralevő éveket, úgyhogy én emiatt nagyon izgatott vagyok. Hát szerintem 2 választási lehetőség volt, az egyik Dale Jr., a másik Kevin Harvick, akinek semmilyen másik kötöttsége nincs egyik csapathoz sem, úgyhogy, és a tehetségük is nyilván megvan hozzá, hogy elvezessenek kompetitív szinten egy ilyen autót. Szerintem az döntött Kevin Harvick mellett, hogy ő már a Next Gen autóval elég sok tapasztalatot összegyűjtött, úgyhogy srácok, én nagyon várom, megmondom őszintén, ha még csak egy edzés, ha még csak egy kvalifikáció lesz, ez zseniális történet lesz. Ez a kulcs, amit mondtál, hogy olyan versenyző kellett, aki nem tud úgymond kémkedni más csapatnak, és ebből nagyon kevés van. Tökéletes választás Kevin Harvick, tulajdonképpen egy All-Star versenyről van szó, tehát nagyon sok vizet nem zavar a dolog. Beülhet egy olyan autóba, amit azért viszonylag jól ismer, vagy legalábbis egy olyan autótípusba, amit viszonylag jól ismer. Az, megmondom őszintén, jobban meglepne engem, hogyha valaki lesérülne a csapatnál, valami miatt, betegség miatt nem tudna indulni, akkor ugyanúgy Kevin Harvickot ültetnék be abba az autóba, akár csak az All-Star versenyre. Tehát szerintem így megmaradunk az edzéseknél, meg marketingfogásnak nagyon jó, de nem biztos, hogy Kevin Harvick komolyabb szerepet szán magának, akár hogyha mondjuk a Hendrick Motorsportnál kapna szerepet vagy lehetőséget egy ilyenre. Nekem az jutott eszembe, hogy Kyle Larson
mennyire veszi komolyan ezt az Indy 500-as dolgot. Tehát inkább elmegy egy Indy 500 edzésre, mint hogy a NASCAR All-Star versenyén szerepeljen egy edzésen, annál a csapatnál, ahol egyébként az egész évre le van kötve. Tehát itt két dolog lehet. Vagy Kyle Larson ezt a dolgot kisírta magának, érvelve azzal, hogy hát srácok, ez egy All-Star verseny, hát gála futam félig meddig, meg jó, rohadt sok pénzért versenyzünk, de hát egy darab bajnoki pontot nem fognak érte adni. Vagy eleve, amikor Kyle Larson fejében megszületett a gondolat, hogy ő Indy 500-on szeretne indulni, akkor ő ezt kikötötte, hogy jó, srácok, én Indy 500-on indulok, arra viszont kell egy felkészülési program, az nekem azt a 2 hetemet el fogja vinni, versenyen nyilván indulok, hogyha úgy van, de az Indy 500-é a fókusz, és hogyha kell ez a csomag nektek, akkor kell, akkor nagyon jó, de ez a feltételem. És ezzel a feltétellel vállalta ezt a dolgot, és verte át a csapaton ezt a gondolatot. Tehát szerintem ez nem egy ilyen ad-hoc történet volt, hogy jó, akkor inkább Indy 500 edzés. Akinek véget ér, úgy tűnik, a kiküldetése, az pedig nem más, mint Corey Haim a 43-asban. Ugye láthattuk őt Kansasben. Egyébként a verseny nagy részében elég jól ment Haim, aztán ott a végén belekeveredett egy balesetbe, és így a 25. helyen zárt, de a sérüléséből visszatér Erik Jones, úgy tűnik Darlingtonra, és őt láthatjuk majd a saját teljes éves szerződése mellett a 43-asban. Hát azért ezt jó hallani, hogy Erik Jones ilyen hamar felépült. Ha jól emlékszem, akkor neki a csigolyája volt elrepedve, vagy eltörve. Ugye a Talladegán esett egy óriásit a 43-assal, de hát Darlingtonban pedig már versenyautóba ül. Azért ebből is látszik, hogy ezek kemény legények, ezek a NASCAR versenyzők. Egy csigolyatörés után kihagysz 2 hetet, és már, Darlingtont azt látolom, pedig nem egy veszélytelen helyszín. Az abszolút, és alapból nem lesz veszélytelen a szituáció, tehát ugye már erre a hétre Kansasra is engedélyezték Erik Jonesnak, hogy induljon, de hát nyilván azért neki Darlington a fő helyszíne, tehát ott győzelmi eséllyel érkezik minden évben. Úgyhogy hát figyeljetek, nem semmi, de nem volt semmi az sem, ahogy Corey Haim helyettesítette őt, tehát Haimet minden héten láthatjuk a Truck Series-ben remekelni, és most azért a Cup Series-ben is megmutatta, hogy azért bőven megvan hozzá már most a tehetsége, hogy akár jövő héten egy Front Row Motorsports-tól egy hívást elfogadna, Corey Haim? Nem tudjuk egyébként, hogy a Toyota szerződése mire vonatkozik, meddig ér ki Corey Haimnek, de hát ha egy óriási tehetséget el akarok happolni, akkor én a Front Row helyében holnap fölvenném a telefont, hogy szia Kori, mennyiért, bármennyiért, gyere, létszi. Nem lennél jó tárgyaló azért. Mennyiért, bár figyelj, adok egy üres papírt, írjál rá valamit, aztán írd alá. Hát de egyébként konkrétan, tehát, hogy... Az nem lehet opció, hogy a Legacy-nél úgy gondolják, hogy ha már lesznek felszabaduló charterek, 1-2, ki tudja mennyi, akkor egy fix autót, harmadik autógyanentbe raknak, hogy ne ezzel a 84-es projekttel töltsük meg a szabad kapacitásainkat, hanem adott esetben, hogyha van a láthatáron egy ilyen versenyző, akkor beleerősítsünk. Lehet annyi pénze mögött a dolog mögött? Meg elképzelés? Meg szerintem emberi nincs. Erőforrás? Szerintem nincs, és most a chatre ki kell nézze, mert Gerjú írja, hogy szerint előbb vesz a 2311 chartert, mint a Legacy, és ezzel egyet kell értsek. Tehát, hogy szerintem is a 2311-esnek előbb lesz chartere, mint a Legacy-nak. A Legacy-nak először is bele kell szokni ebbe a Toyotázásba, azért valljuk be, ez az év nem túl fényes eddig az ő szezonjukban. Ez az év sem. Ugye korábban az volt a kifogás, hogy a Chevy nem engedi őket, közel nagyon sokadik vonalú Chevy támogatott csapat, most azért itt vannak a Toyotánál a saját bevallásuk szerint is, ha az első körben vannak, hiszen nincs rengeteg Toyotás alakulat, konkrétan 3, és így sem látom őket úgy Isten igazából megvillanni. Szóval nem gondolom, hogy nekik a következő lépésnek annak kell lennie, hogy ők egy újabb chartert vesznek, amivel nem tudnak csinálni semmit, hanem inkább az kellene, hogy amik most megvannak autóik, azt valahogy versenyképessé tenni hétről hétre. Ehhez egyébként a pilótáik szerintem megvannak.
van remény ennek a csapatnak, de én azt gondolom, hogy jelenleg is annyi a teendő házon belül, hogy nem kéne még itt a problémákat még jobban bővíteni, meg kitágítani egy harmadik fix autóval. Én legalábbis ezt gondolom, miközben itt összeborítom a fél lakást. még Corey Haimhoz egy statisztika. Az elmúlt 24 versenyéből 23-szor szerepelt top 10-ben. A Truck Series-ben. Szerencséje volt. Igen, és tavaly ugye úgy nyerte meg az alapszakasz bajnoki címet, hogy kihagyott egy versenyt. Tehát... Még lusta is. Én azt szeretném megkérdezni, hogy Kyle Busch-sal kapcsolatban ez a statisztika hogy néz ki a trackban? Hát figyelj, egyébként az egyetlen ember, aki Kyle Busch-sal föl tudja venni a versenyt, amikor megérkezik, az Corey Haim. Illetve hát hol is indult? Kyle Busch, azt hiszem Atlantában volt még Ekis, aki meg tudta szorongatni talán. De hát Kyle Busch-nál azért... Nem Martinsville volt? Azt meg is nyerte Ekis talán. Hát nem, Bristolba indult Kyle Busch. Bristol? És azt nyerte meg Ekis, igen. Ja, igen. Bristol. Jó. Tudjátok, hogy a aranyhal memóriám van, és a múlt hétre sem emlékszem, de akkor itt menjünk végig a híreken, mert már csak igazából 2 hírünk maradt, plusz egy érdekesség, aztán már kanyarodunk is a fantazira. Nagyon röpül ám az idő. Most már itt majdnem 10 óra van, mikor ezeket a mondatokat mondom, és szerintem lassan 1,5 órája megyünk. Hát Ricky Stenhouse Jr. Képzeljétek el, hogy eldöntötte a közeljövőben a karrierjét, hiszen több évre leszerződött a JTG Daugherty Racing-el, több éves kontraktust írt alá a 47-esre. Már azt hittem, a front row-t mondod. Engem egy picit váratlanul ért ez a dolog. Most elég sok olyan hír van, ami engem váratlanul ér. Nem tudom, én nem éreztem ennyire erősnek Ricky Stenhouse Jr. idei szezonját, mondjuk gyászosnak sem mondanám, de azért több éves szerződés, úgy, hogy folyamatosan bukkannak fel a tehetségek a track szériában, az Xfinity-ben. Hát lehet, hogy egy kicsit erős Stenhouse-nak, nem? Nekem az a baj, hogy az ő nevével kapcsolatban mindig az a Kyle Busch interjú jut eszembe, amit talán Dayton nem mondott, hogy ez az egész egy shit show, meg káosz, hát össze-vissza mindenféle random emberek nyernek ki a mai győztesetek, és akkor mondja neki riport, hogy Ricky Stenhouse Jr. Na látod, erről beszélek, tehát hogy nekem amúgy ez közelebb áll a valósághoz, Ricky Stenhouse Jr. teljesítményét értékelendő, mint egy több éves kontraktus a kupa szériában, vagy a kupasorozatban. Nekem ez fura, de mondjátok el, hogy látjátok. Szerintem a tökéletes helyén van Ricky Stenhouse Jr., és a JTG-nek is egy olyan versenyző kell, mint Ricky Stenhouse Jr., akinek a szponzorokkal nincs problémája, super speedway-eken általában futamgyőzelmekért tud harcolni. Igen. Tavaly egyébként egészen stabil teljesítményeket hozott. Szerintem a zsák megtalálja a foltját az ő esetükben. A JTG-nek is tökéletes Ricky Stenhouse, nincsenek nagyobbra törő terveik. Igen, de ez olyan, mint a langyos víz kicsit, nem? Hogy a csapat is ilyen, jó, hát nem a legrosszabb, de nem a legjobb. Pilótánk is nem a legrosszabb, nem a legjobb. Így el lehet lenni a Cup Series-ben, de van ennek értelme? Tehát nem mennél inkább oda Hát egy Daytona 500-at azért csak fújt nekik a szél. De tényleg ez történt, hogy összefújta a szél, érte? Tehát, hogy a front row-nak is a McDowell-lel, de hát ezért ez nem karrier. Tehát tök jó, igen, nagy kupa, jó, meghajolunk előtte, de hát én, hogyha a JTG Daugherty-nél lennék bárki, aki döntéshozó pozícióban van, árgus szemekkel nézném, hogy kik jöttek meg a trackba, már fúrnék nem tudom, egy Jesse Love-ot, vagy valakit, vagy annyi új fiatal tehetség van, nem évekre lekötném magam Ricky Stenhouse Jr.-ra, hát és aláírtátok a középszerűséget, hát 5 évre. Az a helyzet, hogy ez egy biztos pont. Tehát Ricky Stenhouse Jr. egy középmezőnybeli versenyző, aki egy középmezőnybeli csapatnál versenyez. Hogyha odahozol akár egy újoncot, vagy egy más csapattól érkező, kidobott versenyzőt, megint Ryan Preece jut eszembe. Szegény Ryan Preece! Ezt senki ne fordítsa le neki ezt az adást, létszik, mert én bírom amúgy. Ekézzük jobbra-balra, vagy legalábbis én. Szóval, hogyha oda viszel egy ilyen versenyzőt, akkor
nagyon könnyen kiderülhet, hogy az a csapat az lehet, hogy nem is középmezőnybeli csapat, hanem szép lassan elkezdünk visszacsúszni a mezőny végébe. Szerintem ezt a kockázatot egyik sem akarja bevállalni. Sem Ricky Stenhouse Jr. nem akarja bevállalni azt, hogy esetleg a csapat képes többre, mint ő, sem pedig a csapat nem akarja bevállalni, hogy ők képesek kevesebbre, mint Ricky Stenhouse. Tehát, ahogy mondtátok, zsák a foltját megtalálta, a tökéletes kombináció összejött ezzel. Nyilván egy autóval nem lehet olyan nagyon sokra menni, második autóra szerintem nincs és nem is lesz pénz soha, vagy legalábbis a közeljövőben. Ez a tökéletes harmónia. Egyszer-egyszer kiesik valami kis eredmény, és... Annyira ugye, szürreális nekem ez, amit te mondasz most. Ez egy üzlet, srácok, tehát, hogy ha a szponzor azt mondja, hogy tehát mi se vagyunk teljesen borzadva attól, amit Ricky Stenhouse Jr. csinál a pályán, és a szponzor is azt mondja, hogy hagyjátok Ricky Stenhouse-t, mi őt szeretnénk. Ez egy üzlet, tehát, hogy... Gondoljunk Almirólára. Miből élt a Stewart House Racing és Almiróla a kapcsolata? Nem tudsz elkanyarodni a Stewart House Racing-től. De ezek most nem mi voltunk. Tehát miből élt a Stewart House Racing és Almiróla? A baconből. Ennyi. Ezért nem vonulhatott vissza Almiróla akkor, amikor akarta. Ugyanez a kapocs megvan. Itt azt mondod, a kérdőjel profit között a bacont kell beírni, ugye? És akkor meg... Az volt a megoldás az egyenletben a Stewart House Racingnél, igen. Nem tudom, nekem ez olyan szürreális, hogy megy oda a szponzor, és azt mondja, hogy nem is olyan szar. Nem, ez nem olyan botrány. Maradjon ez. Meg te meg versenyzőként azt mondod, hogy nehogy jó csapat legyen belőlem, akkor az lehet, hogy túlnő rajtam. Aláírok ezt a középszerűséget, én aláírom 5 évig. Aztán valaki szeret biztosra menni. Nem várnak tőlem sokat, én se várok magamtól sokat. Igazából elmegyek ezekre a Talladega Dayton, hát ha majd valami kiesik, meg egy-kétszer összemegyek valakivel, adok valami interjúkat, aztán 5 év, és már rakta, hogy Stenhouse. Nekem ez annyira fura, hogy egy pilóta nem akar mozdulni, és egy csapat sem akar mozdulni, és tényleg tök igazatok van, hogy zsák a foltját, megtalálták egymást, egy atomközépszerű csapat, egy atomközépszerű pilótával, és megegyeztek, és ennyi. De ezzel tényleg aláírták a középszerűséget évekre, meg azt is, hogy tehát ő lesz az az ember, aki, hogyha eljön az adott verseny hétvégére, nem veszed észre, meg ha nem jön el, akkor se veszed észre. Hát én, ha szponzor lennék, ne haragudjatok, nem ilyen embert keresnék, de hát biztos megvannak a saját kapcsolatai Stenhouse-nak, meg tényleg nem lehet róla elmondani, hogy rossz pilóta, de azt se lehet elmondani, hogy kimagasló. Na jó, hát elmondtuk, kifejtettük a véleményünket, viszont akkor itt van egy újabb fiatalember, akiről a véleményeteket kérném, ugyanis Carson Kvapil visszatér a Junior Motorsports 88-asába, igaz ez már az Xfinity Series, ugye Kvapil remekül mutatkozott be, egy top 5-ös helyet villantott, ő egyébként a Cars Late Model Stock Car Tour bajnoka, ezt sikerült kimondanom, és egyébként is a Junior Motorsportsnál versenyez, egyébként New Hampshire-ben fogjuk majd őt látni június 22-én, aztán Indianapolisban, ugye szerencsére az Oválon, Michigan, Darlington és egy Talladega van még tervben Kvapilnak ezzel a 88-asra. Egyébként azt a versenyt pont én közvetítettem, ahol bemutatkozott az Xfinity szériába, és ez nagyon komolyat ment a pali, úgyhogy nem is csodálkozom, hogy a Junior Motorsportsnál látják benne a fantáziát, és egyébként a szponzor is megvan hozzá, mert a Clarence-el fog menni az összes futamon, úgyhogy még a háttér is adott, és én nagyon szeretek ilyen fiatal tehetségeket látni az Xfinity-be, és szeretem, amikor ezek a srácok egyről a kettőre berobbannak. Úgyhogy örülök neki, hogy Kvapil visszatér. Nem tudom, ti mit gondoltok erről? Én is. Én annyit akarnék hozzáfűzni, hogyha a Junior Motorsportsot megnézitek, ki a legjobb 4 versenyzőjük idén? Justin Allgaier, ott van Sam Mayer, aki már nyert futamot, Baba Pollard és Carson Kvapil, tehát Sammy Smith és Brandon Jones igazából semmit nem tudott mutatni, úgyhogy szerintem őket már a jövő évre próbálják ki, és simán el tudnám képzelni, hogy Brandon Jones és Sammy Smith azonnal le lenne cserélve Carson Kvapilra és Baba Pollard. Brandon Jonesban nem hiszek. Nem fogják kipróbálgatni a következő évekre.
Tehát ő azon a koron már túl van. Miért? Hát azért, mert már idős ez. Josh Berry és Ty Majeski is tökéletesen kerültek ez igaz. az Xfinity Nem lehetetlen, hogy Baba Pollard megérkezik az Xfinity-be, de Brandon Jonesnak olyan sziklaszilárd szponzori háttere van, hogy szerintem őt, hogyha mozdítják, akkor csak fölfelé. Tehát azt tudom elképzelni, hogy Brandon Jones akkor fogja elhagyni a Junior Motorsportot, vagy akkor nem fog lehetőséget kapni, ha ő szeretne, hogyha kupás szerződést kap. Minden egyéb esetet én az ő részéről kizártnak tartok. Hát azért egy Menards áll a Brandon Jones mögött, jó, hát nyilván Magyarországon annyira nem ismer, de ez egy óriási amerikai cég, hát azzal a háttérrel, azzal őt biztos, hogy nem fogják elküldeni, de azért igen, lehet helyet találni szerintem Carson Kvapilnak. Főleg, hogyha ezen a maradék pár versenyen még durrant akkorákat, mint ahogy bemutatkozott, és bebizonyítja, hogy hát az srácok, az nem véletlen volt, az eredmény, az a top 5, akkor itt páran azért elkezdhetnek izzadni, hogy ki lesz az, aki esetleg nem kap ülést a Junior Motorsportstól 2025-ben, mert hogy szerintem lesz ilyen. No de, hát ami lesz még, és kicsit búgy utána, nem a Harvickos hír után raktam be ugye az All-Star hétvégét, hiszen Harvick majd ott fog beülni az ötösben, mert Kyle Larson az Indy 500-ra gyakorolgat. Idén is lesz North Wilkesboro, lesz All-Star, és már be is jelentették a formátumokat. Óriási érdekesség, hogy 2 különböző gumikeverék érkezik majd a csapatokhoz. Mit kell erről az All-Star hétvégéről tudni? Hát ugye hasonlóan az F1-hez lesz egy keményebb és egy lágyabb keverék, illetve inkább az IndyCarhoz hasonlítanám, és az az érdekesség, hogy ugye annyit viccelődtek azzal, hogy milyen jól tapad száraz körülmények között, és az esős gumija a Goodyearnek, hát konkrétan most annyit csinált a Goodyear, hogy azt a keveréket, amit esőben használnak, azt megcsinálták slick gumijá, és azt fogják elvinni lágyabbnak, a szokásos, ez lesz majd a piros feliratú gumiabroncs, a sárga feliratú pedig a keményebb, már megszokott gumikeverék lesz, és 9 szett abroncsot fognak kapni a csapatok, az All-Star versenyen pedig mind a 2 abroncsból 2-2 szettet használhatnak majd fel. Főverseny 200 körös lesz, szokásos szabályok szerint. Az első Competition Caution az majd az 50. körben fog meglengetésre kerülni, ekkor ki kell állniuk a csapatoknak, de a következő Competition Cautionnél nem, és hát szokás szerint ugye az All-Star Open versenyéről 2 versenyző fog bekerülni, meg szavazás alapján is 2 versenyző, hát kíváncsi leszek, hogy ki lesz az, aki a szavazás alapján be fog jutni. Carson Hocevar elképesztő média kampányt folytat ennek eredményeképpen, hogy őt beszavazzák. Hát nyilván az a biztos, hogyha a nézők beszavazzák őt. Szerintem egyébként, hogyha tippelnem kéne, akkor Hocevárt be is fogják szavazni erre az All-Star versenyre. A régi poénnak azt mondanám, hogy a másik meg Jeff Gordon lesz, de... Vagy Maddie Benedetto. Nem, hát őt a NASCAR valahogy berakja majd a... Igen. És ezt egy Hendrikes mondta, csak mondom, nem mi poénkodtunk vele modál. Na jól van, hát akkor én nagyon várom személy szerint az All-Start, és akkor most jött el az a pillanat, hogy rá kell nézni itt a Fantasyra, mert hogy 3 hét is volt a legutóbbi adásunk óta, 3 hét is eltelt, úgyhogy amint betölt ez az oldal itt nekem, el is mondom, hogy állunk, hoppá, meg is van, mint a villám, ha értitek az utalást. Az a baj, hogyha így nézem vissza utólag, kiírja az én helyezésemet. Kezdjük ezzel, egy top 138-at hoztam el Talladegából, 112 ponttal, de nem, gratuláljunk a győzteseknek. Littles Racing 181 ponttal megnyerte a talladegai fordulót, úgyhogy gratulálunk. Gary Yu, aki most is itt van a chaten, a második helyezett, 179 ponttal, mindösszesen 2 egységgel maradt el az első helytől, és Aqua Minerali a 178 pontjával
csak a harmadik, hát nyilván itt már kinyílt az olló, már 3 pontra lemaradt. Gratulálunk természetesen, és ez irónia volt, nagyon szép fantazikat raktatok, és akkor most jön az a kellemetlen pillanat, hogy kikeresem magunkat, ugye magamat már mondtam ezt a 138. Ne aggódjál, Morfi, ne aggódjál, tök jó vagy, 27. Merry Off-Season and Happy Christmas, 146 pont. 146 ponttal lettem 26. tehát ez erős hét volt, aztán itt szoktam kérni a segítségeteket, mert mindig így... Oda? Igen. Oda? Hol végeztél? Fogalma nincs, én sem tudtam, hogy én hol végeztem. Lapozzatok még, lapozzatok. Én beírom a keresőbe, ne haragudj. Egyszerűbb, igen. Nem az első oldalon van. Második oldalon sincs. Na ne, szerintem ez csak nem keres jól. De nincs a de jól keres. Jó. Nézzük a harmadik oldalt. Jól keres, nézzük a harmadik. 238. lettem, oda 78 egységet gyűjtött össze. Na, hát... Top 238, nem is tudtam, hogy játszunk ennyien. Nem is tudtam, hogy lehet ilyen kevés pontot összeszedni. Úgyhogy mindenki jól gondolja meg, hogy majd amikor a következő verseny fantaziát tippeljük, akkor az én általam elmondott versenyzőt berakja a csapatába, vagy nem. Kérlek szépen, megmondom, hányan tippeltek nálad rosszabbul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és a többiek nem is raktak fantazit, de ebből a 9-ből szerintem 8 ember elfelejtett, és az előző hétről áthozott 3 emberét. Lőtte el, viccelünk, lesz jó, még? hát én arra megyek rá, hogy minél rosszabbat és minél kisebb pontszámot sikerüljen összehozni, úgy, hogy egyébként rakok fantazit. Doverben már nem írja ide, hogy hanyadik vagyok, úgyhogy ez rossz. Első helyezett lett, mindjárt mondom, csak megint nem tudom, Palik László, gratulálunk, 278 pont, aztán Undercut 14, 278 ponttal szintén holt versenyben első helyezett, és így a harmadik Norbi lett, 267 ponttal, és így bemondom a negyedikeket is, hát ez nagy hiba volt, mert sokan vannak. David, Sanda Ciklon, Szatyi és Balázs lettek a negyedik helyezettek, 265 ponttal. Itt kikeressem magunkat, vagy hagyjuk ezt a hülye szokást? Keresd nyugodtan. Én 105. lettem. Én már kikerestem. Oda te tudod esetleg saját magadan? Hát valami ott az én 51. vagyok. Azért nem írta ki a neved, mert az első oldalon voltál. Ja. Oda 145. Oda 100. Jó, oké. Az az 124. Zolit most ne alázzuk, persze. Ja, tényleg, mert nem tudja megvédeni magát. Persze, hát majd legközelebb. És akkor jött Kansas. Zolit most ne alázzuk. És akkor jött Kansas. Várjál, Kansashoz egy picit kihúzom magamat. Figyeld, hogy készül. Gratulálunk első helyezettünknek, Merry Off-Season and a Happy Christmas, 257 pontot gyűjtve, nem tudjuk ki lehet, fura névez. Második helyezett lett Módos János 253 ponttal. Köszönöm. De holt versenyben Ledont Cut szintén 253 pontot gyűjtött, úgyhogy természetesen neki is gratulálunk. Harmadik pedig Modafice helyett Bíbor Hajnal lett 248 pont. De majdnem határeset. Határeset, mert kereslek. Így most minket nem kell keresni. Nem első oldal. Már megint. Második oldal. 159. helyezett Modafice, 164 ponttal. Nézzünk rá az összetetre, hát ha ott vagyunk, de nem. AD vezet, David és Bagban, igen. Bocsi, csak Modáról az jutott eszembe, amikor még annó szimulátoroztunk, és mondtad, hogy fú, de szar köröket jövök gyerekek, de nagyon stabilat, és bemondta neked a crew chiefet, hogy good consistency, Johnny. Igen. Tehát Vodánál is tök stabil ez a 150. hely környéke. Nem ugrál, nem vergődik, fix top 150, és ezzel egyébként évvégén sokkal előrébb leszel, mert... Bizony. Abszolút. Egyszer össze kéne már hozni egy olyan NASCAR versenyt, amikor élőben nem alszok el, és akkor van legalább valami kis esély arra, hogy korrigáljam a ez rajtad áll. De... Egyébként rengeteg pontot lehet így veszíteni viccen kívül, úgyhogy én ezt abszolút megértem.
Az összetettet most hagyjuk, mert nem akarok menőzni. Úgyhogy... Hát az a baj, hogy kevés már az időnk, és még tippelni igen. Még tippelni kell a következő versenyre, ami Darlington. És hogyha megengeditek, akkor én egy nevet el is lőnék Darlingtonból. Nem, várjál. Nem? A Zoli tippjét mondjuk be, Eric Jones, és akkor az összes többi. Jó, de ezt leegyeztetted, vagy ezt te csak most kitaláltad? Utólagos engedelmével. Biztos, hogy Eric Jones-t mondaná. Oké. Az Eric Jones fanklub magyarországi képviselője egyedüli szemében. Én meg képzeljétek el, hogy én meg fogok mondani nektek egy Tyler Reddicket, mit szóltok hozzá. Mégpedig azért, mert hogyha valaki megnézte ezt a Net 4 Pluszos interjút, akkor Tyler Reddick elmondja, hogy ő nagyon várja Darlingtont, hát és ő úgy érzi, hogy ő neki az nagyon-nagyon fog menni, úgyhogy ez egy jó helyszíne lehet. És én meg elhiszem neki, úgyhogy Tyler Reddick. Hát gyerekek, én néha, amikor ennyire nincs ötletem, akkor szoktam csalni, és a NASCAR Fantasy-t mondom be, de hát annyira pofátlanul berakták Denny Hamlint és Kyle Larsont, azért őket bemondani a jelenlegi formájukba, az a pofátlanság. Nézd meg a Sleepert, várjál, hogy megnyitom én is, hogy a Sleepernél ki van. Tippelhetsz 2-t. Eric Jones. Igen. Várjál. És tényleg Eric Jones. Igen. Ne legyetek ennyire ötlettelenek, srácok, mert el fogom ragadni a szót, és na ragad, tiéd a pálya. Ez gyorsan ment, Moda. Te elragadtad a szót. Ennyi, mondom. Bemondtam Brad Keselowski. De ennyi? De nem fűzöl hozzá semmit? Hogy azért, mert... Nem fűzek hozzá. Brad Keselowskinak végre kéne egy jó eredmény, egy győzelem. Ez pontosan az a pálya, ahol egyébként szerintem a Fordok azok jók lesznek, ahol talán a legmegtippelhetetlenebb az, hogy ki fogja nyerni a versenyt, vagy ki lesz ott az elejében, mert nyilván lehet azt mondani, hogy Kyle Larson gyors lesz, Hamlin gyors lesz, de itt azért tavaly is láttuk, hogy benne van egy elég vad tényező a dologban, akár egy Ross Chastain személyében, akár bárkinek a személyében, aki elrontja, tehát azért ez egy olyan pálya, ami eléggé veszélyes tud lenni, és itt a podcast elején volt egy elszólása, nem tudom, hogy melyik őtöknek, hogy a Darlingtoni Super Speedway, hát... Én voltam. Ricky Stenhouse Jr., akkor viszont már... igen, akár. Tehát, hogyha... Most be kell raknod Ricky Stenhouse-t a Fantasy-t. Hogyha a veszélyességi faktort nézzük, akkor mindenképpen a Super Speedway közé sorolható a dolog. Nem tudom, Keselowski legyen. Neki volt azt hiszem tavaly egy ilyen top 5-ös eredménye a throwback versenyen, szóval. De ezt mindjárt le is csekkolom. Addig mond, Morfi. Hát én Truex és Byron között vacilálok, de William Byron annyira rossz formában. Én nem merek, tehát most őszintén Joe Gibbs Racing meg Hendrick mellett kit lehet realisztikusan betippelni. Úgyhogy ezek közül talán a legkevésbé gyászos pikket mondom, és akkor Martin Truex Jr. megszerzi valószínűleg szerintem azt a győzelmet, amit Kansasben Kyle Busch elvett tőle az utolsó sárga zászlóval. Egyébként figyeljetek, hogyha Moda logikája alapján indulunk el, hogy neki már nagyon kell egy győzelem, akkor rengeteg nevet be lehet dobni. Austin Cindric, neki nagyon kell a győzelem. Ryan Preece, Chase Briscoe, Corey LaJoie. Ezen a logikán, ezen az úton elindulok, akkor ilyen 20 nevet tudok mondani, akinek nagyon kellene a győzelem. Hál' Istennek nem csaltak meg oly nagyon az emlékeim, mert 4. lett Keselowski a tavaszi versenyen, és 6. ősszel. Úgyhogy... Én elfogadtam, tehát amúgy én egyetértek, az RFK futamot fog nyerni. Az RFK fogja megtörni a Ford nyeretlenségi szériát, figyeljétek meg. Bam. Ledobjam a mikrofont, kivegye minden a tartójából. Na de nem Keselowskival. Nem, Chris Buescherrel természetesen. Nekem van egy olyan bold predictionom, hogy Keselowski már nem fog futamot nyerni karrierje során. Figyeljetek meg, elmegyünk Michiganbe, és Chris Bueschert nem fogja tudni megállítani senki. Meddig tart Keselowski karrierje? Határoljuk be ezt a dolgot, és akkor... Szerintem a bajnoki címéig tartott. Vagy mi? Ja, hogy még meddig tart? Jaj, tényleg ezt akartam, még a Kansas-i verseny, hát amíg az a mondat, ami Zoli által el lett mondva, és tudom, hogy nem tudja megvédeni magát, úgyhogy nem fogom nagyon felhánytorgatni, csak ugye
Zoli mondott egy ilyen hasonló mondatot, hogy sokkal több rossz versenyző nyert bajnoki címet, mint amilyen versenyző Denny Hamlin, és akkor így tudod, egy picit így összenéztünk virtuálisan a Boszkóval, aztán Zoli is javította magát, hogy na jó, azért nem sokkal, de hogy konkrétan mi végignéztük az utóbbi 20 évet, és arra jutottunk ki, hogy egy biztos, hogy van Brad Keselowski, aki rosszabb versenyző szerintünk, mint Denny Hamlin, így karrier egészét nézve, és mégis van egy bajnoki címe, mert volt egy olyan kiemelkedő éve, amikor gyakorlatilag megérdemelte a bajnoki címet, de hogy alapvetően a karrierje többi részében nem mutatott olyanokat, ami miatt én azt mondanám, hogy ő egy kiemelkedően Denny Hamlinnél jobb versenyző lenne. Sajnálom, hogy a Matt Kenseth féle dolgot azt sajnos, hogyha elmondanám, akkor valaki nagyon a szívére venné. De figyelj, mi megnéztük Kenzetnek a statisztikáit, és teljesen vállal. Nyilván nincs annyi statisztikában Keselowski is jó. Meg tudod, mit akartam oda, hogy itt elrejtettem itt neked valami. Igen, gondoltam itt rá. Van. Igen, sejtettem, hogy valami susmus lesz a dologban. Hagyjuk Kensetet. Igen. Semmi, csak Kenseth visszatérésével kapcsolatban vannak már hírek, Boszkó? Visszatérésével kapcsolatban? Nem? Hát, látták ő a Legacy-nál a versenyzőknek a mentora, látod, hogy milyen jól teljesítenek. De mire gondolsz, hogy kiszedi őket a kocsiból és beleül inkább? Vagy mi? Nem, csak mondom, hogy látták múltkor a kivénhet bajnokok csapatánál, a Legacy MC-nél. Ja, értem. Na jó, ezt most hagyjuk abba ezt a podcastot, szerintem. Ő legalább nem gyorsulási versenyekre jár, és akkor el kell döntenünk, hogy még mindig nyer. Mert hogy Tony Stewart nagy rajongója oda, ezért szúrtam oda egy kicsit, ha valaki esetleg lemaradt volna itt a belső poénokról. El kell döntenünk, srácok, hogy az elmúlt 3 hétben ki volt az elmúlt 3 hét győztese-vesztese külön díjasa. Nagyon gáz lenne szegény Chris Buescher erre ráhúzni a vesztest? Hát főleg, hogy borzasztó nagy különbséggel, ezreden belüli különbséggel kapott ki. Nekem mindig az a mondat marad meg, amit az Oli mondott a közvetítés végén, hogy valaki menjen oda és ölelje meg helyettünk, és Chris Bueschert. Legyen a külön díjas, az nekem egy ilyen virtuális ölelés. Mit szóltok? Jó, az jó, arra menjen. A vesztesre viszont, és én akkor Denny Hamlint itt fölemlíteném, mert volt egy olyan gondolatom Denny Hamlinnel kapcsolatban. Csak a legutolsó verseny, aztán lehet, hogy az előző 2 összevetésével meg tudtok verni, mert azért mégiscsak ugye a Doveri versenyt azt... Hát meg mert mi láttuk, ugye? Lépjük túl rajta. De Denny Hamlin a Kansas-i versenyt azt úgy bukta el, már megint. Nem értek egyet. De, úgy bukta el. Nem volt elég üzemanyag a Truex-nek, és 2 vagy 3 tizeddel jött gyorsabban körönke. Tehát így ennyi volt a különbség Hamlin és Truex között, amikor bejött. Rós András a kezével mutatta, hogy nem sok. Bocsánat. Volt utána egy sárgazászlós időszak, amikor mindenki lecserélte a gumiait, és Denny Hamlin ahelyett, hogy fogta volna a gázpedált, benyomja, elkezd fölkapcsolgatni, és azt a 2 kört azt olyan tempóval megautózza, ahogy azt az elmúlt 60 körben tette, ehelyett megint Denny Hamlinezett egy utolsó körös utolsó 2 körös újraindítást. Figyeljetek, én ezzel nem tudok menni, viszont felterjeszteném a Fordot testületileg. Tehát az, ahogy ők mennyire gyenge teljesítményt nyújtanak, főleg a Penske idén, meg minden nagyobb csapatuk, és ahogy elveszítenek most már a második verseny, sőt a harmadik versenyüket ezredekkel, hát én nem tudom, hogy a Ford ebből hogy fog mentálisan kilábalni. Én egyetértek, ráadásul Talladegát úgy sikerült elveszíteni, hogy úgy közeledtünk a célvonalhoz, hogy az élen 2 darab Ford haladt, ugye Michael McDowell és Brad Keselowski, és McDowell fantasztikus mozdulattal össze tudta hozni az, hogy Tyler Reddick
Tehát ez sikerült összehozni, hogy egy Super Speedway-n egy Toyotát, akinek a csapattársi már fasorban nem voltak, voltak a megyébe, mert már összepakoltak és hazamentek, úgy megnyerette a versenyt Tyler Reddickkel, úgyhogy én azt gondolom, hogy ezzel viszont egyet tudok érteni. A Ford az idei év eddigi minden szinten vesztese, ebből fog kilábalni, amikor Chris Buescher végre futamot nyer. Ugye a vesztes különdíjas megvan részemről. Nem vitatkozva veletek, csak szerintem az idei év legnagyobb vesztese, ha úgy unblock nézzük, és aki a leginkább az elvárások alatt teljesít, az szerintem kétségtelenül Joey Logano. Ford, tény, és ez is erősíti azt, amit mondotok, de hogy a Joey Logano féle történet... Nektek dobom ezt a pakot. Nincs szükséged ellenségekre, mondta, ilyenek a barátai. Hála jó Istennek. Szóval a Joey Logano mit csinál idén, az valami igazán félelmetes és hátborzongató, csak nem pozitív szempontból. Na és akkor ki legyen az elmúlt 3 hét győztese? Mi a nézők? Annyira tudtam, hogy ezt fogok csinálni egy ilyen moda bingo. A NASCAR! Egy ilyen moda bingot fogok csinálni, ezt a nézők, NASCAR, ez nálad mindig elhangzik. Amikor nincsen semmi ötletem rá. De miért nincs? Hát vagy a nyertesek, vagy a vesztesek a nézők egyébként. Nekem van ötletem egyébként. Na, és az az ötlet, ez Tyler Reddick. Mert hogy megnyerte... A semmiből. Megnyerte a semmiből Talladegát, és gyakorlatilag nem úgy néz ki ez az idei év, hogy itt 16 embernél több fog futamot nyerni, és ezzel beírta magát a rájátszásba, és hátradőlhet a további futamokra, és ha jól emlékszem, akkor 12 hét ment le ezzel a Kansas-szel, vagy 12 verseny, most jön a 13. Darlington, és 14 olyan hétvégé lesz Reddicknek, ahol halálnyugodtan autókázhat, és akközött még van erős pályája, például a most következő Darlington, úgyhogy szerintem Reddick ezzel nagyon-nagyon sokat nyert, hogy azt a Talladegát tényleg mákkal a semmiből behúzta. Ez így ebben a formában természetesen nem igaz, hogy totális mákkal, de a végén óriási szerencséje volt. Ehhez ott kellett lenni természetesen Brad Keselowski mögött, ez pedig tökéletesen végrehajtotta Reddick, úgyhogy nálam ő a győztes, de inkább csak azért, mert ezzel nagyon sok stresszt le tudott dobni magáról. Hogyha az elmúlt 3 hét győztesének megszavazzuk azt az embert, aki a talladegai, te mondtad, mákolása mellett hozott egy 11. és egy 20. helyet, hát jó, szavazzuk. Én nálam igen, mert tényleg kell hozzá szerencse is, de szerintem ennek az elmúlt 3 hétek ő a nagy nyertese, mert ő neki azért nem olyan a technikája, nem olyan a csapat háttér, hogy minden héten benne van egy futamgyőzelem, és azért viszonylag itt az alapszakasz fele előtt maradjunk agyban, meg tudta ezt csinálni, és szerintem ez elég nagy győzelem ahhoz, hogy itt most 14 hetet nyugodtan eltöltsön. Úgyhogy Morfi, mit mondtál? Igen? Igen, én azt... Meg vagyunk, gyerekek. Akkor ez meg van szavazva. Egyébként még Gary úttól jött egy jó tanács, vagy ötlet, Noah Gragson is lehetne, de én őt második helyezettnek. Majd ha megnyeri a versenyt, akkor megszavazunk. Igen. A Noah Gragson futamot nyer, akkor meg lesz a 7 győztese. Ezt most megígérjük, nem? Noah Gragson futamgyőzelem, és senki más szóba se jöhet. Ha valaki egy személyben megmenti a NASCAR-t, és fölrakja a világ legnézettebb sportágává, sem ő lesz, hanem Noah Gragson. Ezt megígérjük. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. A holnapi nap folyamán is kattintsatok a csatornára, mert ami a twitch.tv menjetek körbe, mert Rós András fog itt versenyezni Darlingtonba, ugye jól tudom? Igen, nagyon szeretjük ezt a pályát, úgyhogy... Lehet, hogy én is fogok versenyezni, csak a Morfit fogjátok látni majd holnap. Igen, hát ne számítsatok sok jóra, de versenyezni fogunk, maradjunk. Ez mekkora reklám. Figyelj, ez nem egy túl jó film, de az egyszer meg lehet nézni. Úgyhogy így gyertek majd holnap Darlington. Ez 9 órakor kezdődik. Ha minden igaz, akkor vasárnap is lesz egy stream, akkor viszont az én szenvedése vagy versenyzésemet lehet megnézni Darlingtonból, mert nem annyira szeretjük Darlingtonnál. Rám gondoltam, Morfi, hogy nem vagyok nagy rajongója a pályának. Nem tudom, Moda, te például szereted a Darlingtont, fogsz-e versenyezni? Fogok versenyezni, de az biztos, hogy csak az iRatingemet fogom levinni, és a safety ratingemnek verünk neki. Tehát, nagyon jó lenne egyébként Darlington, meg egy zseniális pálya szerintem.
egy probléma van, hogy ez az iRacing nevezetű platform és az azon versenyző húri emberek és hölgyek, azok nem minden esetben tudják abszolválni megfelelő módon a versenyzést azon a pályán, de egyébként menni fogok én is. Na hát akkor nem is tudom, hogy ennél jobban feltüzelhetünk-e titeket. Csütörtökön 9 órakor, illetve vasárnap délután 4 órakor gyertek és nézzétek, ahogy nyomjuk Darlington, természetesen az iRacing-gel szimulátorban. Köszi szépen mindenkinek, aki itt volt a chaten és élőben nézett minket a Twitchen, és a podcast hallgatóknak pedig, hogy idáig eljutottak. Találkozunk 2 hét múlva az All-Star után. Jók legyetek, sziasztok, hello, hello. Hello. Sziasztok! Nem találom a gombot. Hopp, de...